Szép jó reggelt kívánok mindenkinek! Sziasztok, üdvözlök mindenkit, mert szép napsütötte csodálatos délutánon a piros kamerám fényében. Jaj, de örülök neki, hogy ismételten nem tudunk aktiválódni rendesen. Ti is úgy érzitek, hogy mindjárt lezuhanunk, és olyan állapotban van a kamera, hogy Jézus, segítség! Oh my god! És most állítanak be, hogy egyenes legyél, erre. Mondom, egyenes! Béla! Szép jó reggelt! Sziasztok, hogy jöjjetek el, szép napsütötte délelőttön, gyerekek? Ki hogy érzi magát, kinek hogy telt eddig a szombati napja, aztán a többiek ki tudja, hol van, isznak. Bezárom az ajtót. Vízhangmentesen visszatértem. Hello! It's me! You're looking for somebody to die! Nem hiszem, hogy aktív leszek csak. Csak nyugodtan Genshin-ezges. Nyugodtan, nincs jobb dolgod úgysem. Minden oké, elkezdtem felfejleszteni, gyanújtom, hogy szép jó reggelt, Volteris, Blackberry, Zsigri, én vagyok én, Nana, és ennyi. Magyarországon még csak 8 óra, amit gyerekek, mi van, hogy sötét van? What the fuck is here happening? Mi történt, hogy sötét van? Nagyon durván sötét van. Én is, na, egész nap azt vártam, így. Úgyhogy most elérkezett az idő, Gergő, szép jó reggelt, ahogy megmutassam őket. Nincsenek. Az ennek kérdésem, hogy a telepi adás fel fog kerülni valahová. A mostani stream után minden jól megy, elkezdek a vodokat feltölteni a megfelelő helyükre, és kezdem a holnapi streammel. Majd holnap, ha minden jól megy, délelőtt videót fog vágni. A holnapi videó pedig, ha minden jól megy, a Genshin Impact Twitch-ek lesz. Már kértem tanácsokat, hogy mit kezdjek az arcommal, mert brutálisak ezek a himlő maradványai rettenetes keményen látszanak meg az arcomon, és úgy érzem, hogy rohadtul kezdenem kellene vele valamit. Most éppen nézem a saját felvételem, hogy milyen vagyok, de megvárom, hogy felfényledjek. Ja, jobb. Na, szóval gyerekek, ez van, ezt kell szeretni, így kell történnie a dolgoknak, és így is fogunk tovább evickélni a Genshin Impact-tal. Szó, én azt mondom, hogy folytassuk az Archont együtt, kedvesen, nedvesen, szeretetdúsan, mert hogy nem tudjuk, mivel ránk. Én rájöttem, hogy nem tudok szévelni Primogemeket, mert mindig jön valaki, akire el akarom költeni. Borzalmasan éneklek, jó, inkább abba adjuk, jó. Szóval gyerekek, foglalkozunk valami fontossal, Genshin Impact for us. Welcome to Genshin Impact. Le fogom ragasztani, hogy nem utassa. Good idea. Aspetto the bestetto de Genshin Impacto. Nézzük meg a mémeket. Elfelejtettem a mémeket, abszolút. Hát, se a mémek szobában nincs semmi amúgy, gyerekek, se nem küldte volna Volteris, hogy de felejtettem volna. Na Volteris, mutasd a mémjeidet. Hadd lássuk! Ha nem mutatod, gyorsan eltüntetem. Ja, hogy a te beszélgetésed volt megnyitva, oké. Kezdjük akkor az elsővel. Mi van? Várjál, ezt fel kell nagyítani. Hagyj már meg. Ennél nagyobb ez nem tud lenni? Nem lájkolni akartam, köszi. Rendben, sejtek sorakozó a fejrőkért. Megint pizza tápanyagokra van szükségünk. Az agy kijelentette, hogy pizzában paradicsom van, ami egy zöldség. További panaszokat a fejadagokról nem fogunk tolerálni. Kérem uram, fiam D-vitamin hiányban haldoklik, kaphatnánk egy kis napfényt, kérem! Fogd a monitorfényedet és boldog leszel vele, megértetted jobbágy? Ez tipikus Magyarország. Szép reggelt vagy, macska!
Figyelem, az agy jelezte, hogy behívták egy kompetitív Valorant partiba. Ma éjjel nem lesz alvásciklus. Ez már nem bírom tovább. Alapból csak... Mi a fasz? Várj, innen kell nézzük. Abból csak idegen a Valorant. Jézusom, ez egy kemény munka volt ezt elolvasni. El is fáradtam tőle. Én tegnap megkaptam PT-76-os ideje volt, garantált gangyút, most 60-as és ilyen 7000-eket sebezze. Bár még nincs kifejlesztve. Teljesen az jó? Teljesen az jó. És nézzük akkor a következőt, utálom az olvasós mémeket. PTSD, Anonymous. It was trapped. Stop. Die for death. With myself for 500 years. You lucky son of a bitch! Gratulálok a gannyúthoz. Csak gratulálni lehet. És itt is vagyunk a gameben. Én szokás, amúgy, és kacok mondom, én annyit játszok, amennyit ti láttok. Azon kívül tartalmat gyártok. És ennyi. És a vodokat azért nem töltöttem le, mert ugye megmutatom, tökre nem titkolom, hogy értsétek, hogy miért nem lehet visszanézni a live-okat. Itt lehet látni, hogy ennyi szabad helyen van most már, de ez full ilyen 1 megabájtok voltak. Ezért úgy döntöttem, hogy tök király. Valaki innen szokott charge-úzni, persze én. Így szoktam. Na, és úgy képzeljétek, hogy annyi tárhely nem volt, illetve csak bármit, de viszont most megcsináltam a nast. Össze van rakva, el kell intéznem a telefonálgatást, meg a hálózati problémákat, meg kell csinálnom rengeteg beállítást. Ha minden remekül alakul, és persze remekül is fog működni, akkor a holnapi nap folyamán beüzemelem, az azt jelenti, hogy hirtelen hozzácsapok a géphez 3 terabájtot, és akkor ugye azzal fog dolgozni. Mert oda ugye már lefér a live-et, és kacok, 2 live 15 giga legalább. Ezzel a 2 órás átlaggal le tudtam húzni 7,5 GB-ra egy live-ot. 24 órás live 50 giga minimum. És akkor is úgy, hogy szét van szedve és le van butítva. Láthatom a zsongli és a gannyú nyitásom. A zsonglisat nem tudom, hogy láthatod-e. Mert az nem tudom, hogy le van mentve, de a gannyút biztos. Mert hogy nem tudom, hogy megvan-e az a VOD még valahol. Mert ugye a Twitch 2 hét után leszedi. A zsongli lehet nincs meg. Az viszont amúgy nagyon szívás, mert tőlem ez meg rohadtul nem profi. Hogy a live visszanézhetőség ez nálam eltűnt. Nagyon-nagyon sajnálom gyerekek, hogy ez így van, hát ez cringe. Igen, amúgy a mai napra nem volt bejelentve live, azt mondtam, hogy hétvégén változni fog, hogy lesz-e vagy nem lesz. Viszont nagyon szeretnék haladni a Sumeru sztorival, ezért folytatom ma a dolgokat. És remélem látni fogok valami király dolgot. Meg nagyon szeretném megkapni Dorit. Mert ugye Dori az Isten, és jó lenne megkapni, mert nem tudom, nincs még olyan karakterem Sumeruból, aki nagyon tetszene, bár kollej cuki, de nem őt akarom, és így Dori kéne. Az lenne a kérdésem, hogy moddal vagy simán játsszák, simán vagy, már 2-szer kijátszottam, és most is van egy mentés, amiben a 3. évben járok. Zsigiri, én csak simán játszottam, és soha nem jutottam 3 hónapnál tovább. Én most szerintem nekiállok, a módszerével széválni C2 Raiderre. Let's go, hajrá! Dori túlságosan jó, kell és ennyi, pontosan? Kell és ennyi, a Dorira szükségem van. Kell és ennyi, itt kell lenni. Bocsánat, jó, nem, abba hagyjuk. Már leszittem magamat, hogy borzalmas hangod, ne énekelj, borzalmas hangod, ne énekelj. Kell és ennyi, itt kell lenni. Nem lesz holnap, mi vár rád. Borzalmasan kell énekelni. Jéj! Háromszor bele, szép jó reggelt. Sziasztok amúgy gyerekek, sziasztok, ez a cuki. Kell és ennyi, holnap itt kell lenni. Nem vár rád már semmi más. Csak ez, és nincs tovább. Kell és ennyi,
Itt kell lenni, nem vár rád már semmi más. Csak Genshin Impact, mert ez kell nekünk. Látomás. Nem alvás, azt kellett volna mondjam. Itt van már, nem kell más. Semmi más. Itt van már, nem kell más. Csak a Genshin Impact, mert nincs több alvás. Átgaminget éjszakák, perepepepe, és tovább, mert impact vár, pepepepepepepe. Jó, hülyeskedek. Rájöttem valamire, ha kinyitnám EULát és átmenne rá minden arti és fegyver, akkor 66 crit rate és 300 crit damage! Gyilkológép! Más, aki játszik Stardew-t, milyen modot ajánlatok? Amúgy én ha modolni akarnám a Stardew Valley-t, akkor biztos valamilyen automatizálós modot keresnék, és valami nagyon kis menő cyberes farmocskát csinálnék, de ugye nagyon medieval modot is tökre elfogadnék hozzá, és akkor ilyen kis cuki fegyvereket lehetne craftolni, nem tudom. Én mondok itt ötleteket. Nem kell más, semmi más. Csak egy kis Genshin Impact. Na. Most katszok, nem tudom, nem ismerek olyat, aki még foglalkozik, nem ismerek személyesen még olyat, ugye, aki foglalkozik izével a TikTokkal, viszont én nagyon-nagyon furcsálom azt, hogy nagyon bekeppeltem 2000-re, és nem tudom, hogy van egy ilyen capja magának a TikToknak, hogy onnantól tovább nem emel téged ki, vagy nem emel téged fel, vagy nem dolgozom jól az algoritmussal, ezért nem jutok el több emberhez, vagy nem kedvelt, vagy nem elég viccesek a tartalmak ahhoz, hogy több ember nézze meg, vagy nem elég érdekesek, hogy déli szinten nézd. Nem tudom, ez a napi vlogokat nagyon-nagyon szeretem nézni TikTokon. Tudjátok, ez a 3 percben elmesélem, milyen volt egy napom, és ezt megcsinálom egy éven keresztül. Utána TikTok sztár legyek. Ez egy ilyen trend, és amúgy nagyon jók ezek a vlogok. Ha van miről beszélned. Na de hát, hogyha már felhoztam a témának, hogy van miről beszélned, akkor nem is habozok tovább. Itt jött el szerintem az első ideje, vagy itt jött el szerintem az ideje ahhoz, hogy kijöntsem a fejemben a problémákat, és hát én nem is tétovázok, elkezdem a legelsővel. Képzeljétek el, pénteken nekem tegnap azaz mikroökonómia pótvizsgám volt. Na ugye, mint a tegnap elmeséltekből tudjátok, én nem voltam pótvizsgázni. Hogy fogalmazzak még szebben, én ma kaptam meg a táblázatot, ami a pótvizsgáimat tartalmazza, és nem volt benne a tegnapi vizsgám. Úgy értem, hogy a tegnapi vizsga abszolút nem volt tudatva velem. Szép jó reggelt, Bia. És most képzeljétek el, hogy tegnap bementem vizsgára, vagy tegnap nem mentem be vizsgára, nem szólt senki, hogy vizsga van, ezért nekem nincs meg a mikroökonómia vizsgám, és később szóltak, mint hogy maga a vizsga lett volna, így jelen pillanatban abszolút nagyon dühös vagyok, nagyon ideges. Az angol vizsgámról ma szóltak, hogy hétfőn van a dupla angol vizsgám, és ha nem tetszik, tegyek panaszt a rektornál, de egy angol tanárban ezzel kitenni nem fogják. Így most képzeljétek el, gyerekek, én jelenleg itt vagyok, ugye 3 vizsgám nincs meg, mikroökonómia, egy angol, mert egy fasz az angol, és a harmadik pedig egy statisztika vizsga, és abszolút azon a ponton vagyok jelenleg, és azt az álláspontot nézem, követem és figyelem meg, hogy nekem per pillanat nem szóltak a vizsgáról. És nem tudom felfogni, hogy lehet ennyire hanyag egy egyetem. Egy magánegyetem, hogy lehet ilyen szinten hanyag. És ugye az angol vizsgáról azért nem tudok, mert a tanár azt akarta, hogy ne menjek be, hogy neki egy egész évet kelljen kifizessek újra. És ugye mivel engem nem igazán érdekel az egyeteme,
És az ő szakja nem is az egyetem Vénuszán, ugye, mert mi Vénusz használunk, nem azon van betévve, hogy nekem milyen vizsgám, vagy hogy mint van. Nem. Nekem Moodle-ben kellett volna tudnom, hogy milyen angol tantárgyaim vannak, mert ugye 4 tantárgyra osztotta le. És én úgy írtam meg neki az e-mailbe, hogy nekem hiányzik mind a 4. Tudjátok, hogy akkor biztos megmondja, hogy mi hiányzik, és nem fáj a fejem se érte, hogy én kelljen ezen izéljek, és olyan lekezelően, hogy egy év után ez már elvárt dolog lett volna, hogy azért a hallgató tisztában van azzal, hogy miből kell vizsgázni, ahelyett, hogy leírta volna, hogy figyelj, ebből és ebből hétfőn, jó? Szia! És kaptam egy teljes ilyen arkánumot, ahol le volt írva, hogy miért is vagyok az az ember, aki szerintem nem egy jó ember, és szerintem borzalmasan állok hozzá a dolgokhoz, és mi voltam, hogy Jézusom, oda ne szaladjak, a szívem szakad, megérted, hogy ilyen hülye vagy. Na, és meg kellett mutatnia, hogy ő egy fontos ember, én nem vagyok az, és értsem meg, hogy én nem vagyok az. Így buktam egy vizsgát, nagyon jól, hétfőig ki kell fizetnem a másik vizsgát. Ezek nem állnak tanároknak, ezek doktorok, értitek? Doktoráltak a tantárgyukból. Ezek nem tanárok, ezek menyétek. Pockok, nem sértegetem tovább az állatokat. Na, és ne legyen az ember kiakadva. Ugye te, mint diák, mint hallgató, nem lehetsz ezekre ideges, mert ugye te hibáztál. Mert te kell utána járni. Nem adják neked oda. Az információért ugye hallgatónként egy fakultatív helyen neked kell utána járnod. De mivel a pótvizsgai időszak szeptember 12-ig volt kitéve, ez az én szememben nem azt jelenti, hogy szeptember 12-ig lehet mindent megcsinálni, vagy azelőtt kell mindent megcsinálni, hanem szeptember 12-i kezdettel kell foglalkoznod ugye ezekkel a dolgokkal. De hát ezt az egyetem amúgy természetesen nem így gondolja. Nyilván ők másképpen szeretnék ezt a helyzetet elsimítani, elkezelni, hamarabb mindent, aztán már csak a vizsgák maradjanak, könnyítsük meg a tanárok életét. Csak nem értem, hogy a tanárok élete miért olyan nehéz. Nem adod le a tantárgyat, hanem kiteszed egy oldalra, hogy olvass el a diák, és utána nem tartod meg az órád, mert neked nincs kedved bejönni. A Covid-ról szóló papírod azt mondja, hogy neked még otthon kell lenned, de te a tanteremben olvastatod a diákot. Majd megsértődsz, hogy a másik nem ment el, mert nem akarja kockáztatni az egészségét. Olyan sztoriaim vannak, gyerekek, hogy szerintem ilyen New York Times-ot lehetne vele rekeszteni. Borzalmasan alulminősített az egyetemem, ahova járok, és ezt így én büszkén elmondom mindenkinek, hogy távol maradjatok tőle, amennyire tudtok. Egyszerűen, ha értékelnem kellene az egyetemem egy 1-től 10-es skálán, akkor egy 2-t adnék neki, mert ugye 1-et érdemel azért, hogy létezik. A második pontját meg azért érdemli meg, mert van művészeti szakja, ami az elmegy kategóriát képviseli, de jónak nem mondanám. Azt a rohadt, kaptam egy ilyet, de jó már! Legalább a játék szeret minket, ha már más nem. Na, játszott valaki, ja, Zsigri megint megkérdezte a Stardival is kérdését, mennyivel egyszerűbb lenne a diákokat és az egyetemistákat is emberként kezelnék? Hát természetesen nem megalázni kéne, mert én nem tudok angolul helyesen kiejteni biznisz szavakat. Aki tudja, csinálja, aki nem tudja, tanítja, az egy régi szokás, de kezdő olyan igazá válni, hogy csak na, milyen egyetemre jársz, ha publikus, figyelj, a Párcium Keresztény egyetemre járok. Ez egy nagyváradi egyetem, a gyerekek Nagyvárad közelében élek, a Nagyváradi Egyetemre járok, a Párcium Keresztény Egyetemre, hogyha valaki meg szeretné nézni. Én a legrosszabb egyetemnek tartom, amit eddig valaha láttam, mert nekem például elrontották az e-mail címemmel és elveg én ezért nem kapok értesítéseket, mert ugye az e-mail címemet nem tartalmazza a nem tudom miük, de ugye ez nem az én felelősségem. Lényegtelen, ne foglalkozunk ezzel, oldjuk fel, az egyetlen megmaradt. Már mindjárt mondom, mindjárt mondjuk. Szóval oldjuk fel, az utolsó megmaradt
Érdekes, eredetileg úgy volt, hogy oda megyek angol tanulni, utolsó pillanatban választottam mást. Na, életed egyik legjobb döntését hoztad meg, anélkül, hogy tudnál róla. Gratulálok, hogy ezt a döntést meghoztad. Ettől csak hidd el, jobb lett az életed. Nagyon sokan akarnak ide jönni amúgy az országon belülről, mert ugye itt vannak olyan szakok, amik hú de jók, de figyelj! Én erre annyit tudok csak mondani, hogy van szociológia szak az egyetemen. És képzeljétek el, én ismerek szociológiást, aki szociológia szakon végzett. És most a Pennyben kasszás. Ledoktorált gyerekek szociológia szakon, és a Pennyben a kasszáig jutott vele. Ennyit ér a szociológia erre mifelénk. Mert amúgy nem tudsz elhelyezkedni vele, dehogy is. Az állami szerveknek van bőven kérdőívezésre emberük, hát oda ugye diploma nélkül milyen olcsón felvehetsz már valakit. Oké, ezt a nagy mamutot kinyírtam az ultival, nekem az is rohadt worth it volt. Na jó, majd el kell döntenem, hogy kollejte akarom a kihívás miatt, szóval jééééj! Supporttal csináljuk végig az egészet a sajakával. Jaj, de ide hozzá vagyok szokva, hogy nem kell dodge-olnom, mert van kokomim. Jaj, de hozzá vagyok szokva, hogy nem kell dodge-olnom, mert van kokomim. Jaj, de hozzá vagyok szokva, hogy nem kell dodge-olnom, mert van kokomim. De hozzá vagyok szokva, hogy nem kell dodge-olnom, mert van fatuim. Jaj, de hozzá vagyok szokva, hogy nem kell dodge-olnom, mert van kokomim. Szuperkonduktorolom itt az egészet, jaj! Ó, 45k. Nagyon jó. Na, te azt nem akarsz azzal ott eltalálni, úgy nyugi. Take a nyugi bugi. Jó lenne, hogyha nem tudom, a játék csak úgy gondolná, hogy ezt itt visszaadja. Tökéletes, pont erre gondoltam, hogy úgy rám férne most egy Ajaka ulti. Aztán fel se tudom húzni olyan gyorsan, amilyen gyorsan ő ellövi. Hogy utállak, amikor... Igen, ha ezt nem dodge-olod ki, amúgy ez kb. Instant halál. És milyen sokat levéd a shieldje, pedig melteled. Na jó, ezt nem akartam megcsinálni, ez szemágában sem volt. Majd kollejt kell ugye feltámasztani. Ahhoz, hogy be tudjam fejezni. 2 Primoért, komolyan! Szia Niretta! Semmi, kipanaszkodtam magam az egyetemről. Ó, hát a szülnapom vagy a tied? Jó szülnapozást! Ezért szeretnék egy villamosmérnök szakra menni, mert az mindig kell, illetve hogy az azért elég jól fizet. Srácok, én ma azt kezdtem el épp nézegetni, hogy én szóval elkezdtem ma nézegetni a kurzusokat. Ugye egy 1000 euró környékében mozog az, hogy én elmenjek erre a kurzusra. Oké, nem vagyok felvetve brutálisan moneyból, de maga a kurzus nagyon tetszik. Ugye, nem tudom, most kicsit menjünk át beszélgetősbe. Nekem skacok alapvetően a középsulis végzettségem, ugye nekem van, és van egy szakdiplomám is, ami szerintén C++, C-Shard, PHP, HTML és SQL programozást tanultam. Erről sikeresen szakvégzett vagyok, és azt tudom mondani, hogy igen, nekem van szakdiplomám arról, hogy tudok programozni. Wow, sokat érek vele. Nem. Na és akkor a lényeg az, hogy ennek fényében nekem van szakdiplomám, és nem szeretek programozni, mert megutáltatták velem. Ezért, gyerekek, azon agyaltam, hogy oké, magát a programot írni nem szeretem, viszont ami jól ment, az az, hogyha megírták nekem a programot, akkor kb. Amint megértettem, hogy miről is szól a kód, azonnal tudtam, hogy megtaláltam a hibákat. És arra gondoltam, hogy tök jó, ebből profitálni kellene, kéne keresni egy állást, ugye, ami konkrétan ez. És az jutott valamilyen úton módon az eszembe,
hogy mi lenne, hogyha elmennék tesztelőnek. És ugye a tesztelő, az egy mérnöki szak, by the way, nagyon meglepődtem, hogy ez így software tesztelő engineer, és néztem, hogy wow, oké, never mind, tuti lehet valamit kezdeni vele, és találtam egy kurzust, ami 320 000 forint, ami amúgy egy nagyon szép ár, egy fél éves kurzus, 80 óra, ugye ez jó sok, és azáltal 80 óra alatt elvileg engem rengeteg mindenre megtanítanak, hogy bármilyen tesztelői állás találok magamnak, és abban szeretnék elhelyezkedni, akkor tudok akár telefon, szoftver, webfelület, bármin. Ugye én a weboldal típusra szeretnék specializálódni, és egy webfelülettel szeretnék elhelyezkedni bármilyen webes dologban, mert könnyebbnek érzem a webes dolgokat, de hát ugye a JavaScript az ott van, az meg a poklok-pokla. Mondom úgy, hogy Palidi ezeket írja, és na, és folytatom tovább a témázásom ezzel kapcsolatban, hogy ugye skacok, ennek fényében utána nézegettem, hogy mennyi az alapfizetés ezen a szakon, ezen munkávánál, és hát nem tudom, szerintem lehet nyugodtan tippelgetni, hogy mennyi. Én nem is számítottam arra, hogy ekkora a minimum fizetés, szóval 285 000, ha juniorként kezded el, ugye mindenki junior programozásban, akinek még nincsen több mint 3 év tapasztalata. És ami a legjobban tetszett ebben a kurzusban, hogy amikor elolvastam, gyerekek, akkor ugye a kurzusnak van egy leírás, hogy mint, merre, hány méterbe tartalmazza a dolgokat. És a kurzus legvégén, ha te ugye ügyes vagy, és jól csinálod a dolgokat, és tanulsz, és látják, és úgy érzik, hogy na igen, ő az a személy, aki amúgy oda tette magát, és megdolgozott azért, hogy ez a kurzust meglegyen, és ugye a tudása. Tanítani bárki tud. Tanítani bármire tudnak. A kérdés az az, hogy közben te tanulsz-e. Közben te tanulsz, az a tudás a tied lesz. Ha nem tanulsz, akkor ez nem lesz a tied. És akkor ennek fényében, gyerekek, én októberben fogok ösztöndíjat kapni, azért, hogy tovább tanulhassak a szakon. Nagyon jó van, macska, ez nagyon király. Hát figyelj, én nem mennék akkor dolgozni. Na, mivel most a karaktereimet gyilkolázgatom, van időm bőven beszélni, és kacok, akkor a legvégén ez a kurzus még azt állja fel ezért a pénzért, hogy adnak neked egy munkát. Szóval emelsz dolgozni hozzájuk. És nyújtanak neked egy lehetőséget, hogy ha ott elvégezted a program tesztelőit, akkor az a hely, aki esetleg a partnerük, és felkínál neked lehetőségeket, akkor ő felkínálja lehetőségnek azt az egy dolgot is, hogy mi lenne, ha te náluk lennél a programtesztelő, amivel lehet csak a minimálbért keresed meg programtesztelőként, ami ez a 285 000 forint. Ugye, skacok, nekem 160 000 forint a fizum jelenleg, ottól én dolgozom, ami nagyon gyenge. Az nagyon rossz. Rendben, csak nyugodtan írta. És ez már majdnem egy duplázás. Na, és arra jutottam, hogy nekem amúgy ez annyira nem lenne rossz, és csúszna is, és ugye egy elvárás van, amit neked tisztáznod kell, és tisztában kell vele lenned, hogy otthonról kell dolgoznod, fiam, semmi más. A legtöbb az home office-os, nem bérelnek irodát, és hogyha neked ez jó és belefér, és el tudod viselni, hogy otthonról kell dolgoznod, akkor ugye welcome in my team and we can do whatever we want to do. Teleport. Miért a dizéből jelenleg a teleportálás? Ja, mert rakódik össze az oszlop. Oké. Az oszlopban akartam teleportálni. Hát beadom ezt a kettőt. Támaszt fel a karaktereimet, kérlek. Bye-bye amúgy annak, aki megy. Pillanat, elfelejtettem beleírni a címbe, hogy be vannak kapcsolva a droppok. Ez tök jól hangzik, remélem, hogy
Belevágsz, akkor később is úgy fogod majd érezni, hogy megéri. Hát pénzügyileg biztos megéri. Láttam embereket, főleg azt, hogy láttam, hogy hogyan dolgoznak, okok, szép jó reggelt, hidratáljunk. Egészségedre! You never walk alone in the road where everything has begun. És ugye, a kérdés az az, hogy ez mennyire legit, sok minden érdekel, de a legjobban az érdekel, hogy valaha ebből lesz valami. Szönyi Bence, nagyon szépen köszönöm a követésed, üdvözöllek a csatornán, de óriási pacsi neked! Bajboljunk együtt! És célozgassunk együtt. Bye bye, lelőttem mindent. Köszi játék. Én is hasonlóképpen vagyok, jelenleg várom az ösztöndíjamat, de jó nektek! Valamit nem értek, miért mennek az emberek gimnáziumba, hogyha nem akarnak menni egyetemre. Mert muszáj. Én azt nem értem, hogy az iskolában miért kell tanulnod olyan dolgokat, amivel már kimerítenek az életre, és gyári robotokat építenek belőled, ahelyett, hogy mindenki, aki egyszer elment suliba, lehetne az, amit még az óvodában mondott. Mert valaki tűzoltó akarna lenni, akkor nem tudom, 8. osztálytól tűzoltó képzésre mehetne, és 12. osztályban, amikor 18 évesen kijön, akkor már kellő fizikai és mentális állapotban van ahhoz, hogy ez legyen. Na azt képzeljétek el, mennyire jó lenne. De nem. Mert Petőfi ott van mindenütt. De amikor elmész magyarba, és az Adi vers megszólal, akkor azt mondja valaki a háttérben, hogy jaj, de szépen alkotod, Petőfi! Bocsánat, de ezt muszáj volt, hogy... Ez folyamatosan így van, hogy magyarba meghallasz egy verset, lehet az Aditól kezdve Kosztikáig, bárki, minden esetben azt mondják rá, hát ez a Petőfi. Ez Petőfi vers. És így nézed, hogy wow, pedig neked ezt nagyon tanították. Na never mind, bocsánat, small rage, pici rage volt. Elég zaklatott vagyok, mert ugye pont stream előtt tudtam meg ezt a vizsgás dolgot, és én alapvetően sem nagyon szeretem azt, hogyha a hátam mögött történnek dolgok, és ez nagyon-nagyon a hátam mögött történt, és nagyon nehezen tudom elviselni, meg igazából nagyon nehezen tudom lenyelni is azt, hogy ez így alakult, de chill piece, gyerekek, minden jobb lesz, hiszen az élet meg minden, valamiből meg kell lenni. Azért éneklek, mert úgy nem hallatszódik az, hogy rage-elek! Let's vibe. Nagyon kezdem adni ezt az őszi vibe-ot, főleg az első dolog, ami látszik, hogy elkezdett fájni a fejem. Én most elektronikus szakon vagyok, és ha nem is megy pillanat! Ha nem is mész főiskolára, akkor mi lesz? Na, ezek gyönyörű álmok. Ezeket ne csak ápolgasd, hanem így is tartsd meg őket, ahogy felsoroltad. Hol ilyen fel lenne buildelve, nem panaszkodnék. Hát állj már meg! Köszi. Még van egy, figyeljetek. Figyeljetek, itt szemétkedik, itt genyózik. Ezzel szemétkedj! Köcike! 2, 3, 4. Nekem fény... Gergő, biztos tudsz valamire pályázni, hogy neked is legyen. Tudod, mindig hívnak kocsmába, ha megjön az ösztöndíj, én meg mindig lemondom, hogy nincs pénzem, mert nincs ösztöndíjam. Hát igen, nem tudom, ez magyarban szokás, hogyha megjön az ösztöndíj, ígyjuk el. Bár szerintem nem az ösztöndíj lényege, nem mindegy. Lényegében egy fizetés, hogy egyetemen vagy. Oké. Téma vissza, Genshinre fel, ha tudsz, gyere el. Genshinre fel, ha tudsz. A hangom még mindig egy kis szár.
Hát dehogy is. Diluknak a HP-ja az igazából csak 1000, de a számok mindig itt ugrálnak. Kicsit fogyik a számrendszer, de semmi más gond nincs Dilukkal. Most így mondod, lehet Kokomit vissza kéne rakni a teambe. És mindjárt helyreállnak ezek a számok. Már is mennyivel jobb. És nézzük a questet, hogy hogyan is startok ezzel. Archon quest, let's go! Pont 70 méterre vagyunk. Go as story about the capsula. Jó. Kapcsoljuk ki a zenét. Azt mondom, hogy a Genshin hangja az mehet jól fel. Rendben. Köszi. Let's go. Portormos hangulatban, toljuk. Dori, mesélj nekünk a kapszuláról. Na. Knowledge alone is no longer sufficient for your opulent appetite. Then please oblige me. Tell me what you have in mind. Okay, mondom. Oh, I knew customers with pockets as deep as yours would undoubtedly crave something more profound than ordinary canned knowledge. But you know, that kind of information isn't going to be cheap. No. I had to work really hard to weasel my way into the auction site. Not to mention that if anyone found out that I was the leaker, I would be in big trouble. But how can we be sure your information is accurate? Paimon's curious how you just happen to have this kind of info the moment we need it. Na, honnan? To me, anything of value is what I consider to be my supply. Therefore, I must always be aware of what's hot on the market in order to secure more sales. As for the information's authenticity, well, you've no need to worry about that. I used a camera to take a picture of the transaction. That way, no one can dispute it. Csoda? Lehetne születésnapjára egy konyfél. De jó, az nagyon menő. Ez nagyon király, bocsi, sorry. Ez tök menő. Én is remélem. Name your price. Sterling patrons. Now that you've paid in full, here's the scoop. The divine knowledge capsule was purchased yesterday by a certain Misery, the leader of Ain el-Ahmar. Ain el-Ahmar? You mean the Eremites who worship the Scarlet King? Ah, so you're already familiar with the group has Huh? done everything in their power to obtain the divine knowledge capsule. After all, they believe it contains the power of the Scarlet. That divine knowledge capsule is unlike any other canned knowledge I've seen before. It was glowing bright red. The capsule Wow. was clearly visible in the picture I took. You can look for yourself. Thanks for the info, Dory. Let's go! Na most indul be a történet. All thanks to discerning customers such as yourselves that my efforts yesterday were not in vain. Please, don't hesitate to contact me if you ever need anything else in the future. Okay. We figured out where the divine knowledge capsule is. Turns out, we ended up in the Ó, oké, Gergő, rejtsd is el jól. Let's head back and talk to Alhazen. Na, lehet bevágunk kis bugi-bugi fightot? Mert ugye eddig még semmi érdekes nem történt igazából Sumeruban. Imádom a zenét Sumerunak. Hello, my friend. Can we talk about something? Really? All right. Let's hear it. Dory even gave us evidence to verify the intel. Have a look. So, Look at that. Clear as day. It must have taken some guts just to infiltrate the scene of the Eremites' transaction.
but then to get close enough to take a picture like this. Bold move, Dory. Very bold move. All right. The person in this picture is indeed Misery, the leader of Ain al-Ahmar, and the glowing red capsule he's holding appears to be the divine knowledge capsule. In which case, if we play our cards right, when we confront them next week, we should be able to force them to show their hand. Oh, oké. Oké, várom. But now it sort of makes sense. Everything's playing right into your hands. We can finally have a serious talk with their boss and get them to lend us the divine knowledge capsule. Thank you for your time and efforts. Take a few days off while I make some preparations. Let's meet up again on the afternoon of the arranged date, 3 o'clock sharp. We'll be there. Szó akkor, kezdődjön is igazából a történet izgalmasabb része. Nézzük, hogy a Scarlet King tényleg létezik-e, vagy csak mese? Hello! Sorry to keep waiting. Let's head to the pier in front of Pharos Lighthouse. Okay. Let's go! Nagyon-nagyon várom, hogy hová fog eszkaválódni a sztori, gyerekek. Remélem brutálisan menő lesz. Igen. Nagyon király. Át kell menjek a kikötő másik végébe? Oké, akkor használjuk ki azt, hogy a félútig át tudok teleportálni. Várjátok, tegyem át fejhallgatóra a bulit, mert sokkal élvezhetőbb lesz. Persze, már is olyan hangos, amennyire hangos lehet. Na, ugorj ki! Whee! We are just flying down, yeah! Okay. I'll hate them. I knew you were crazy, but I didn't know you were crazy enough to actually show up. It was I who demanded that these negotiations take place. I was more worried that you might go back on your promise. But to your credit, it appears that you're sticking to your word. This is Na nézzük, mi lesz ebből. I also brought some back. Szép jó reggelt! Hát hidratáljunk akkor. Egészségedre. Aren't you the brat from the restaurant the other day? You've come to support this lunatic because he helped you out? Fine, your funeral. I'm not going to mince my words. Once we're done with you, you'll be nothing more than fish food. Get 'em, boys! Ó! Hogyan néznek ki a repülő emberek? 3, 2, 1. Let's go! Ugye azt mondta, hogy most oda át. Oda legalább azt hittem, kapok valami fasz a fight jelenetet. Ezt kapd el! Ez kazuás fight hangulatok. Na, bulizunk tovább! Ezt elintézi a kokomi. Gyere ide! Csak ütött egy 4000-et. Cinematic! Oké. Academia scum! Boss, finally! Did you use it? Great! Now we can... Mi? Boss? Ó. És mi történik? Boss! Boss! What's wrong? What happened to him?
We have to cut his Akasha connection, now. Ó, hogy az Akasha... Oké. Target acquired. Arrest him. Do not impede our work. Is that understood, Al-Haytham? Of course. I was only trying to help. Take him away! Okay, that was epic! Oké, oké, gyerekek. What in Tibet just happened? It's like that big guy suddenly lost his mind. It looks like he used the divine knowledge capsule. You mean the divine knowledge capsule did that to him? Valószínűleg. Oh yeah. You mean how some researchers go insane after getting knowledge from Irminsul? I've heard of numerous incidents of researchers in Satyavada life going insane. The state that man is now in suggests that this is a similar situation. This divine knowledge capsule does appear to be linked to the gods, but beyond that, it doesn't seem anything like the rumors suggest. Possessing it doesn't grant you divine wisdom or power. Did you hear what he said? World, forget me. What could that possibly mean? Ezt már hallottuk, ezt már hallottuk. Irminsulban, aha. What a shame. Still, Paimon didn't expect the divine knowledge capsule would be so dangerous. Imagine if we tried to open it. Oh, who knows what would have happened to us? As things stand, there is no reason for me to remain in Port Ormos. I believe our collaboration has also reached its end. Oh. De nálad van! Trying to find the divine knowledge capsule that Paimon forgot to ask you something. Since you're a member of the academia, do you have any idea how we can go about meeting Lesser Lord Kusanali? Truthfully, I don't. Lesser Lord Kusanali appears to exist outside of Sumeru's entire administration. Most of the time, you wouldn't know she exists at all. Moreover, since the academia possesses the Akasha, a symbol of our deity's wisdom, scholars have no reason to desire to make contact with the deity herself anyway. Szóval, fasza. Lesser Lord Kusanali is such a mystery. Sure. I'm heading back to the academia. How about you two? Nem, mit csináljunk? Almost the day of the Sub-Zero's festival. Maybe we should head back too. We've been rushed off our feet over the past few days, so maybe a little rest and relaxation. Oké. Akkor menjünk vissza a Citybe, és remélem eszkaválódik tovább a történet, mert itt ilyen kis részleteket adogat be, és a lényeget akarom látni. Jöhet a plottomat, visszesz, hogy plottoljon a twistem. Now, do I deal with this thing first, or should I produce the report that the higher-ups require? Nekem, hogy maximum csak Rarányen késik a vonatom. Oh my god, I'm sorry, Gergő. Oké, kaptunk itt egy achievementet. Ez a 469. És menjünk vissza Sumeru Citybe. Ó, meg 30 Primogemet is hozzánk dobott a játék. Mit szóltok? Elsétáljunk Sumeru Cityig, vagy ne? Varmacska, tisztán elhiszem. A kérdés az, hogy elsétáljunk Sumeru Cityig, vagy ne sétáljunk el. Mert valószínűleg ládák milliói várnak ránk Sumeru Cityig. Simán, oké. Nem se kell kétszer mondani. Most titkos ládák után keresik, miközben áthaladok ezen a helyen. Sima liba! Sumeru City, jövök már, fesztivál napján bedobbanok hát.
Ugye tetőkön volt rengeteg láda mindenhol, de ugye ez Monstad vévjegye. Kellemes kocogás, nézzük meg, te érsz előbb el Summer City-be, vagy én a délibe. Oké. Deal. Úgy utálom a nyugati környékét, el sem tudom képzelni, milyen lehet este. Én nappal is rühellem, az a brutális pörgés, több ezer ember. Nem az én világom. Oké. Nekem még 1300 méter. Sok vár rám, úgy érzem. Meg hát ugye meg fogok állni minden ládánál. Kíváncsi vagyok, hogyha az utat követed, mennyire pontosan visz végig. Azon kívül, hogy közben káposztát gyűjtök. És képzeljétek el, ez milyen hangulatos lenne, hogyha lenne Dorim. Na várjál, játék? Kibörnölöm őket a francba. Mi mindig él? Nem jön, hogy elhiggyem. Ezt kapd el! Ez már nem él. Ez a gomba meg megszűnt létezni. Jéj! Hello? Amúgy elég sokan lemerült Ruingard. Egy pillanatskacok, leveszem a hangot magamnak, nektek ez így jó. Este már részegek és kövesek is előkerülnek, kicsit nagyobb számban, mint napközben. Jéj! Hallgathatnád, ahogy Moráról beszél. Yes! Yes, yes! Yes, yes! Yes, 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 yes! Jelenleg, amit hallgatni fogok, az az, hogy Kolej mit beszél, és az a baj, hogy kicseréljek le. Azt hiszem Szarát fogom lecserélni. Csak ő az ugrások miatt nagyon kell. Remélem itt most legközelebb a Pesten jársz, majd tartatunk gördeszkás találkozót. Rendben. Mindenféleképpen, főleg, hogy ha Pesten járok, longboarddal leszek. De örülök amúgy, hogy az előbbit kidodzsoltad, ha jól látom. Akkor egy kis vaporize-t adjunk neked. Meg akkor most mit szólnál ehhez? Let's go! Upsi daisy. Jó, és akkor most fel tudom oldani. Ez az egy van. Úgy érzem, hogy nem ez az egy volt. Ott is van egy. És ott is van egy. Mondom, és ott is van egy. És ez is egy kis ládát adott. Run! És most kezdem a futást, oké. Run! Szágélyó. Mióta agy is megmutattam a mémet, hogy Sumeruban ezek a cuccok olyanok, mint HOT-ben mennél, akkor akár nézve megnyomom a tévet, hogy jó, jól csomó. És szágélyó! Pedig amúgy nincs miért, mert nem az, de na az. Még 900 méter Sumeru Cityig. Amúgy amennyire messzinek tűnik, annyira nincs messze. Főleg, hogyha közlekedhetsz így. Így abszolút semmi nincs messze. Most, hogy mondom, de igaz van benne valami. Mint hogyha így kiabálnál, és így szágelyó, és így fum, elrántod magad. Csak nem dőlnek eléggé hátra szerintem. Nagyon gyorsan mász ki abból a mocsárból. Jaj, de éreztem itt, hogy most meg fogunk fulladni.
25-ös a Battle Pass-ünk, újabb holddal gyarapodtam. Amit megláttam, azonnal ez jutott eszembe, azóta, ha lehet, azzal közlekedek. Én annyira nem vagyok rákattanva. Annak a csajnak a közelében nem szabad menni, mert folytatódik a questje, amit véletlenül vettem fel. Senki nem kényszerített rá. Látod, bemondja is, hogy followoljam Ranát. Én nem akarom followolni szegény Ranát. ...580 méterre Sumeru City-től. Ugye annyira sok láda ugye erre nem volt, mert erre már mi is voltunk. Valahol nem messze innen veszed fel amúgy a questet. Milyen kis fán, szép hello, csak és sért van, nem tudok sokáig maradni, most is csak beugrottam, mert nem vagyok jól. Ó, azt nagyon sajnálom, jobbulás, Pufi. Remélem sokkal, de sokkal jobban leszel. Nem megnyugtató csak is szaladgálni, gyerekek. Ha minden jól megy, és a jövő heti terveim jól alakulnak, akkor most az ásítás után elmondom nektek, hogy befejezzük jövő héten az Archont, és nekiállunk nagyban Sumeru területét maxolgatni. Rengeteg tervem van arra, hogy hogyan alakítgassam a programon. Hétfőn és kedden, konkrétan hétfőn az angol vizsga után, hétfő délutántól fogalmazunk így, egészen szerda reggelig teljes mértékben szabad vagyok. És azon gondolkozom, hogy ezt a lehető legjobb módon kellene kihasználni, skacok. És a lehető legtöbbet kellene kihozni belőle, mindazok mellett ugye, hogy tartalmat gyártok. Nagyon arra gondoltam, hogy kellene valami nagyon fun dolgot csinálni. És felmerült bennem, hogy mi lenne, hogyha szubatoroznánk, csak ugye iskola van, ezért a délelőtti órákban egy kötőjel 2 nézővel tolnánk itt a Genshin-es, vagy akár más játékos dolgokat. Mert nem igazán lennének olyanok, akikre nem igazán érne rá mindenki. Most hát Nana és a koffein túladogolási rohamaiban lehet itt maradna velem, de nagyjából ezzel kiismerülne a témakör. Ugye? Már mondjuk részemről is lenne egy kis koffein túladagolás. Tehát a 3 kávé az minimum, ahogy az Amazonnál mondják. Egy jó Amazon munkás legalább 2 iszik reggel és 1 munkavégzés közben. Meg amúgy a kávé az a legjobb módja arra, hogy összehívd az embereket, hogy találkozzatok, beszélgessetek. Egy kávé mellett mindent lehet. Az aranarás quest amúgy kicsit hosszú lesz, és kell, hogy kimaxold a területet majd. Rendben. Jövő héten kezdődik nekem is az egyetem, szóval nem tudnék lenni. Ó, hát akkor még jobban hangzódik, hát ez csak egy szuper hír lehet már. Awesome. Nekem csak a pótvizsgáim kezdődnek jövő héttől. Koffein túladagolás, ez stimmel? Hát hogy ne stimmelne. Az mindig csak stimmelni tud. Amis kacok, én nem tudom, hogy hogyan fogok alkalmazkodni a munkához, a tartalomgyártáshoz és az egyetemhez is egyszerre. Mert ebből a 3-ból valamelyik nagyon vissza fog maradni, és most megígérem, hogy nem a Twitch lesz az. Hát igen. De skacok, ugye az a szép, hogyha mindenkinek az élete folyamatosan halad, fejlődik és van hová mennie. Most az, hogy értek rá, mint értek rá, ez teljesen jó dolog, viszont nem kell rá értetek azért, mert én streamelek. Heyo! Just as promised, Traveler and Paimon. I'm so glad that you two came back to celebrate Lesser Lord Kusanali's birthday. Look like we made it back in time. The festival's tomorrow. We've been preparing for so long that I can't help but feel a little nervous. There's no need to be nervous.
will feel Thanks, Paimon. I hope that everyone who comes to the festival will also have a good time. Speaking Uh-huh. of which, did you manage to make your way to Port Ormos? Of course we went. A lot of things happened there. I see. Sounds like you two had another exciting... If there is another chance. I would have loved to join. If you went to Port Ormos in your current Yeah! Ez az! Hát nálunk mindig ilyen nagyon furán vették a tanév szerkezetet, soha nem akartak ezt mások. Aha, észrevettem! It's called covert protection. Keeping an ear out for what's going on around my employer is part of the job. It's all right, Dia. I merely said I would like to go. I know better than to think my body could handle it. Mhm. The festival's tomorrow. I've been doing nothing but causing trouble for you. So Dia, please take some time to relax. I'll be fine. Én megyek vacsizni valamit, után pedig hunyok egyet, úgyhogy bye-bye, köszönöm szépen, hogy itt voltál veled, macska, pacsi neked, szia! Worry, my guardian knight. Okay, fine, but only tonight. Tomorrow's a big day, and many no-good scumbags are gonna try to take advantage of that. Let's sleep! You two must be Sleepy! exhausted from your long Sleepy, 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 sleepy! Realizing this sooner. I've already prepared a room for you to rest. Please follow me. Sleepy, sleepy. So thoughtful. Paimon's so ready. Akkor csináld magadtól. Most elkelod a sétályok, vagy oda viszel? Akt 2! Elkezdődött. The Morn of the Stars. Na hát akkor nézzük, hogy az Akt 2-nek ugye mi lesz a vége. Azt mondja, hogy menjünk fel. Próbálok minél kevesebb teleportot használni, mert ugye annál élvezetesebb a... Annál nagyobb a játékélmény, minél kevesebbet teleportálgat szerintem. És itt lesz a szobánk, gyerekek! Nézzük is meg, hogy hogyan is áll ez össze. It's also fairly close to where I've been staying. Egyetértek, tényleg nagyon cuki? Sorry for the trouble. Not at all. Just tell me more about your adventures when you next get the chance. Okay. Paimon's specialty. Paimon can tell you stories next time. About our plans for tomorrow. Mind? How about we all walk around together tomorrow? Okay. All of my friends. Hogy én sajnálom még nem jutottam el a délig. Ó, Gergő, nagyon sajnálom. Menni fog az. It'll be pretty hard to relax and enjoy the Úgy ott még nem voltam soha. constantly hovering over you, right? I keep your company tomorrow. Let's meet at the nearby bazaar first thing tomorrow morning. Have a great night. Great night too. Good night, Junior Zod. Olyan cuki. So excited to fall asleep tonight. See you tomorrow. Paimon started to Bye-bye. really look forward to the Sub-Zero Festival too. Will there be lots of yummy food? Oh no. Thinking about food is just gonna keep Paimon up all night. The earlier we sleep, the better. Let's go inside, traveler. Oké. Amúgy örülök, hogy a játék magától skippelgeti ezeket az alvós részeket. Kíváncsi vagyok, hogy hogyan fogunk mondjon meg tovább a történet. Amúgy a fesztiváltól valamilyen ajakás, jólmiás ajakás quest hangulatom lett, és remélem legalább olyan jó is. Zod, right away. Traveler, Paimon, I've been waiting for you two. Me too. Na, Junior Zod, we must have overslept a little bit. oké. Not at all. I arrived early. Today is finally here. I must cherish every moment as if it were gold. Aha. So hard for Értem, Gergő. gotta enjoy it to the fullest. De jó, az Zsigiri, az nagyon jó. It's just that, the has Speak it. I had some trouble falling asleep last Ha? night. I'm hoping my body won't be too much of an issue today. Mi a problémája amúgy a testének? Ezt mindig ezt elfelejtettem, hogyha mondtam már. Over there. Hogy ez egy ilyen hercegnős dolog, hogy a testem oly Many fáradt vendors lesz. came out of the blue to support the event, and they insisted on covering costs themselves. Let's go give them some business. They paid for everything out of pocket? Oh, sounds like they're not in this just for the Mora. They all
all said that contributing to a lively festival atmosphere is more important than Amúgy Kolaj miért sétál ilyen cukin, így dobálja magát? Hello, hello! His birthday. Ooh, they're selling food over that way. Let's Értem, Gergő. Max több drogos. This is a Boldog ember hívjuk így őket. soft Mewa feast. Mi a neved? Nagyon szépen köszönöm a követésed, Pacsi, neked. Szia! mushrooms, flowers, and all kind of fruit. It's all vegetarian stuff. Oh, Paimon's a little disappointed. Majman a húsevő. Rar. Puffed Mewa feast you mentioned just now. It's another Sub-Zero's festival tradition. People used to set their tables with 7 different foods. Generally speaking, the most common selections were foods like Rukashifa mushrooms, lunar lotuses, Sumera roses, sunsettias, kapulatas, hara fruits, and zaytun peaches. Zaytun peaches, ezt tetszik. Zero festival. Hasonló, inkább MMO csak. Nem, inkább RPG, mint MMO. Be a vegetarian to enjoy the spread. De ahhoz hasonló nagyon a játék. 7 foods to Csak a legjobb anime kivetítésben. Wait, but if that's the case, if Sumero uses vegetarian food to represent the Dendro Archon, then wouldn't the Pyro Archon's festival be full of food like roasted fowl, meatballs, grilled steak? Rendben, Blackberry. We have to go to Natlan as soon as possible. És kimondták először a játékban Netland nevét. Oh my god! We also check out some of these other stuff. Rendben, mi a neved? Rendben. Mi épp az új területek a történetét játsszuk végig. Ha szeretnél ezek mellett csatlakozni egy Discordhoz, ahol a Genshinről van szó, akkor egy felkiáltójel DC, és már is részese lehetsz a Discordunknak. Those things sound like they'd be fun to try together. Right? I thought the same when I first heard about it. It is said to be a mysterious craft invented by none other than Lesser Lord Kusanali herself. So, how does it work? It's quite simple. After you give me any 2 alchemical reagents, I'll use them to perform a random transmutation. Random transmutation, wow. So So- random that it will probably fail. Yes, egyetértek teljes mértékben. Paimon, igazad van. It's precisely what we need. After the transmutation fails, your one and only diviner here will interpret the remnants. For some reason, I don't bite. Well, according to Lesser Lord Kusanali, everything is interconnected, and all that occurs can be traced back to fate. You could say this is a pearl of old wisdom. Why does everything sound so much more credible when Dunyarzad says it? Are you guys working together? Lehet tényleg együtt dolgoznak. That's the true wisdom behind it. This young lady sure knows her stuff. So, how about it? Want to give it a try? Értem, Nana, köszönöm szépen. Egy pillanatig nem figyeltem, Jézusom, mit adjak ezek közül. Tessék, ezt érdemled. 2. Genshin Impact. Okay, one moment. It's the moon. Paimon wants to take a look too. Is it? It looks more like a pie that Paimon bit into. Generally Generally speaking, the moon signifies... Wait a moment. It means... Wait just a moment. Is he really looking it up in a... Oh, I remember now. It means illusions and lies. Illusions. Wow. Lies? Yes, but this book says that if you trust your intuition and overcome your fears, the sun will surely rise. He's not even De jó. behind his book anymore. Nagyon tarott hangulata van amúgy. Show you the beginning of a journey. It is up to you to forge your own ending. Oh, thank you so much. I'll keep that in mind. Oh, it's nothing. I'm just learning as I go. Guess that was still pretty interesting. Okay, on to the next. Na, lássuk mi a következő fázis. The Sub-Zero's festival was very lively a long, long time ago. Large flower carriages used to parade through the city. As they headed towards Port Ormos, people would throw flowers, candy, and liquor all along the way. Dunyarzad's eyes are sparkling right now. I wish you could have seen that spectacle.
But if you ask me, I'm sure Nilu's dance of Sub-Zeros will be just as impressive. A Nilo táncig biztos végig akarom játszani ma. Szóval azt akarom látni. Tudom, hogy ez a legvége, de ezt az Archon részt ma biztos végigjátszuk. Ez jó volt, tessék ezt érdemled, ebből ma rajt lesz belőle. Jézusom, nem is mondták, hogy vihar, de actually full magyarnak néz ki. Mekkora magyar utalásnak néz ki. Értem. Mekkora? Érted, mekkora magyarnak néz ki a csávó? Sáros ütéz. Miss Dunyarzad, the children love you even more than the Yalda candies. In the few short days it took to prepare for the Sub-Zeros festival, the children have all grown very fond of you. Na. The hallowed night of flowers. It's an honor that you know my name. Hogy feltűnt gyerekek, hogy ragyog a csajszi. Van egy ilyen körvonala? Attention! In the name of Ferris, the night of flowers, I jó, idetől kezdve csak azt mondani, hogy Viharka János ütéz, és ennyit látok. Nem bírom, hogy nézhetsz így ki. Don't forget your loyalty to Lesser Lord Kusanali. Dismissed. De érted, még a hangjától is ilyen magyar vibe-on van. Just what is going on here? Ferris, the Night of Flowers, is another Sub-Zeros festival icon, and one immensely popular with children. In the past, the actor portraying Ferris would also sit on a flower carriage. It's all thanks to Miss Dunyarzad's sponsorship that the children can make such wonderful memories today. Milyen aranyos már. Igazából kb. Szinte az egészet ő csinálta. Oh, speaking of tradition, do you want some Yalda candies? They're a festival staple, and I happen to have some boxes readied here. Take a look and pick whichever one you want. Oké, választhatunk? Zöld kell. Zöld kell. That is the fun part. Each box contains a random flavor. It's up to the luck of the draw. Flavors include lavender melon, hara fruit, sunsetia. Szép jó reggelt. 4-es. Köszönöm. Átmentünk. What's up with those two flavors? Onikabuto is a little spicier than Lizardtail. Dunyarzad, you tried them before? Traveler, help Paimon pick one. Paimon wants the sunsetia flavor. Doubt I'll be able to get the exact flavor you want. I also believe in your intuition. Na, akkor mi választunk? Zöld lesz. Imádom. Egyetértek, soha nem fogom megpróbálni kimondani a nevét. Legyen a 4-es, mert Zserba azt mondta, hogy 4-es. It's definitely number 4. Excellent work. That is indeed sunsetia. Oh, lol. Paimon bet you survived so many epic battles because you had incredible luck, and Paimon was right. Here's your sunsetia flavored candy. Miért? Jaj, mert gyűjteni kell őket. It's night of flowers, not night of candies. You are the night of honey. Really wilted the carriageless night of flowers. They all basically sound the same. Annyira jó eddig a sztori. Oh, actually, I just remembered that I left something behind. Since you're here, can you come over a minute? Not a problem. You probably forgot because you're so excited about the Sub-Zeros festival. János ütéznél, nekem már jobb nem lesz. Szóval gyerekek, ennél viccesebb, mint vihar. Most mit mondjak, Gergő? Nagyon-nagyon szépen köszönöm a 3. hónapodat, és óriási pacsi neked! Skeptical smiley face! Nagyon-nagyon szépen köszönöm, és gratulálok a motoros mosómacithoz. Légy üdvözölve a szubok között, aztán remélem megtartod jó szokásod, mi pedig visszamegyünk a quarterhoz. Ugye emelquestnek az estéjét várjuk, minél szebben fog a történet alakulni, annál jobb lesz. És kacok, amúgy nekem az őszi időszak mindig nagy várakozása a Halloweennak, nagyon-nagyon várom kacok a Halloweent, és én arra gondoltam, hogy már előre kijelentem, hogy október 31-e, november 1-e, november 2-a, az egy szubatoni éra lesz, remélem addig meg lesz az 1000 követő, és akkor fogunk ünnepelni. Wait a minute. Na és akkor most meg kell védenünk.
is walking right into our clutches. Na, oké. Those Eremites don't look like they're up to any good. Who are you? I don't believe the Homayanis hired you. That's right. We haven't received any of their mora, but I wonder how much the Humayanis would shell out to get you back. They're a gang of kidnappers! Traveler, hurry and protect Dunyarzad! We'll be fine. Scumbags even consider that the Homayanis might have hired a merc that outclasses you? Okay. Dia the Flame Main. Flame Main? Wonder we mercs haven't heard anything about you for so long. You sold your unruly mane to the highest bidder. Don't speak so disrespectfully. My family started working with her as gratitude for her past kindness to us. Don't worry about Én is nagyon várom el a videószokat. Ez az, Nana, nem vagyok egyedül. One punch and those rabid dogs will expose Igen, volt már. what they really are. Aren't your claws all dull by now? Don't get too cocky. Mondd azt, hogy kipróbáljuk, mondd azt, hogy kipróbáltam. Játék, kérlek. Genshin! Szét kell csapjunk seggeket. No, we're gonna stay and help. There's too many of them. Please be careful, Dee. Don't waste your time worrying about me. This is my job. Look out for yourself. After I've wiped the floor with them, I'll go find you all. Felmossál padlót velük. Nem sajnos, de volt már, mi nem sajnos. Start. Mi történik? Most ezt képelünk? Jó. Let's go! Let's go! Hello! Hello, merre kell szaladni? De már az időre megy borzalmasak a dolgokban, amik időre mennek. Jézusom. Oké, meg nem kell messzire menni, ugye csak ez az egy célpont, jó, ez az egy célpont, hogy Jézusom. Így full pánikba estem. Ugye nem tud sokat mozogni. Dunyarzad, are you okay? You look a little... Yeah, I'm fine. My body always reacts like this whenever I exert myself too much. You sure you're okay? I'll be fine after some rest. I'm more worried about Dia. After all, none of this would have happened if I hadn't insisted on coming out today. Don't worry, she's road. Don't worry. Hát figyelj, Gergő, biztos nagyon fog örülni neki. Én a Halloween-t azért várom, mert mindig külön megy buli. My lady, traveler. De jó, Blackberry, ez nagyon király. Dia, you took care of them so fast. Any more of them? Or rather, did anyone follow you? No, I just checked. Your arm. Oh, this? I'm fine. It's just a scratch. Normally, they wouldn't have been able to land a hit on me at all, but I'm still getting used to this new greatsword. Please, let me take a closer look. Come on, it's nothing. Us mercs aren't as fragile as you think. Hold on, you said something about a new greatsword. What happened to the one you were using before? About that. Well, I sold it, because I was low on mora. Stuff like this happens every now and then. It can't be. The anonymous donation that was used for the venue's final round of preparations? Szóval akkor ő fizette ki a végét. Yes. Hey, Miss Dunyarzad, I wasn't trying to make you cry. I'm not gonna lose my commission because I made my employer cry, am I? Okay, making your employer cry won't affect your commission, but selling her weapon without permission and getting hurt? I'll have to reevaluate your performance. You're so unreasonable, my lady. És szóval konkrétan az új kard, az azt jelenti, hogy kard nélkül bele a buliba. Don't be like that. I get embarrassed really. Are you feeling unwell again, Dunyarzad? My lady, your condition. Traveler, can you take her somewhere to rest? I'll look around the area to make sure we're safe from an ambush. No problemo. I'm sorry for the trouble. It's everything alright, and we will be prepare everything to be rest. Hello, it's me, you looking. A safe place for everybody. Jaj, te jobban kedvelem. Na, menj innen! Kurva legyecske! Yes, much better. Just give me a few moments and I'll be good to go. Just how serious is your... I didn't realize you were concerned about it. I guess I shouldn't continue to keep it a secret. Huh? I was actually
born with Elazar. He's terminal now. Can't believe it's Elazar. Ó, na, most mondja el, hogy az! In that case, you probably know about its severity. Sumeru's current medical advancements still haven't been able to find a cure. The disease's progression can only be delayed through environmental therapy. Dunyarzad. There's no need to be sad. I've always lived with Elazar and I came to terms with it a long time ago, compared to the simple fact that I'm afflicted with this. Its effects on my life have been much more painful. I know that my family loves me dearly. They've done all they can to provide the best environment for me, so that I can live for that much longer. However, I know I will. I will one day succumb to this. Did you know? Before I ran away Shemmy boy! Shemmy boy! the world outside of my home didn't even know that I existed. Oh. Since I was a child, all I could do was sit on my bed and stare at everything outside of my window. Milyen rossz már. Worried and disappointed in me for running away, but I just didn't want to have any regrets. I wanted to meet other people. To me, there's nothing more beautiful than being able to meet and speak with others. Not to mention Annyira aranyos. the time spent preparing for the festival. The joy and Valamikor jövő héten, péntek, all szombat. the support I've received from friends like Dia. This way, when my final day does arrive, it will be less sorrowful. At the very least, many people will remember that I once existed in this world, right? Yes, I will remember. Don't forget Paimon. Paimon also won't forget about you. Milyen aranyos. No, even if you forget Paimon, Paimon will still remember you. Thank you two so much. I apologize for the depressing conversation. This is out of character for me. To be honest, Lesser Lord Kusanali gave me the courage to do all of this. If it weren't for her encouragement, I wouldn't have taken that first step. You're the one who sets a face off. Thanks. There will always be frustrations in life. But I know that the point of living... Igazából én is kíváncsi vagyok, mert nem akarok hinni a leakeknek. Oh, right. Isn't it almost time? Huh? Almost time for what? Isn't the dance of Sub-Zeros about to begin? It's the part of the festival that I've been looking forward to the most. Okay. We'll recreate that legendary scene with her most splendid dancing. And the Sub-Zeros festival will conclude amid everyone's applause and blessings. And with that, my wish will also... Then what are we waiting for? Let's go to this... Yeah. Let's go! Still make it in time. A leak szerint lesz Riran Banner is, szóval I don't know. Gyakorlatilag a Genshin meg azt mondta, hogy nem lesz több Riran Banner télig, de mindegy. Nemrégiben volt szó arra, hogy nem lesz télig Riran Banner. Aztán most azt mondják, hogy mégis lesz. Nem tudom, őszintén, én kivárom. Amúgy Hutao mindig Halloween-i, szóval... Azt se értem, de nem is foglalkozom most ezzel. Nem követem a leakereket, mert nem mindig megbízható most már, és inkább hagyom a dolgot. Amit kell tudni, gyerekek, hogy a leakek mindig a beta tesztelőktől érkeznek, mert a beta tesztelők ugyanazt nézik. Ennyi. És higher-re kell mennem 60-at. Amúgy már nem a pénzre mennek. Zsárból volt annyi pénzük van már, hogy a tartalékaikat nem fogják felemészteni egyhamar, és nem multimilliómos életet fognak élni instant. Így nem arra mennek, hogy óriási pénzhalmokat hajtsanak be. Persze a taktikák megvannak, ügyesek, jól csinálják, de a fő cél inkább azon van, hogy velünk csinálják jól a dolgokat. Itt most már a projekteken van a cél. Az a pénz megvan, hogy a következő egy évben ellássák a céget, az első banner ki fogja termelni az azutáni évet, szóval easy. De nézzük, remélem cinematic lesz. Okay. I think I just saw the Academia's Grand Sage. What? But the Dance of Sub-Zeros is one of the key parts of the Sub-Zeros Festival. The Sub-Zeros Festival.
The law also prohibits the private hosting of large-scale religious festivals. Only the academia can host such an event. If you continue to resist, we will have to order an investigation into every single event organizer. The Grand Sage has already granted you much leniency. Egyáltalán nem... Jó, oké, mindig kerek volt. És megjelentük áttérben, dum-dum-dum. Things turn out like this. The academia was originally responsible for the Sub-Zero's festival, but they failed this responsibility for many years. I need to speak with them. Don't go, okay. It's a hard pill to swallow, but you're right. Things will only get worse, sure. Dance. Aren't you ashamed of pursuing such frivolous and meaningless activities in this land of knowledge and reason? Our Archon created the utopia that is Sumeru City for all scholars who sought validity, verity, and truth, while people like you wish to defile it. No. I believe that our Archon never rejected the arts. Even the goddess of flowers dedicated a dance to her. With your lack of intellectual credentials, I do not believe you are qualified to debate with me. What you should be doing is finding workers to tear down this ridiculous eyesore. Mi a szar? Mennyire undorító ez az Arzár, vagy mennyire naív igazából. Ordinance before the next Nyagarbha day that prohibits public art performances. We will announce it to the public later via the Akasha. Understood. I will inform him when I return. The Sub-Zero's festival. Go celebrate the birth of that god to your heart's content. Nilu, are you okay? Szerintem ez egy nagy no! Na hogy Gergő? Pacsi! Sage ordered us to stop the performance. Yeah. Mutathatok. Let's go somewhere the academia can't find us and perform there. But how do we let everyone know? And what about the atmosphere and the stage? Or we could get people to block them off so they can't interrupt the performance. No. They just threatened to investigate the organizers. If we were caught... Nilu, it's all right. Don't worry about it. But you've been looking forward to the Dance of Sub-Zeros so much. And I know how important this festival is to you. I don't want you to have any regrets. It's okay. Seeing you care this much about my feelings is more than enough. It would be too risky to continue the Sub-Zeros festival at this point. I don't want to get everyone in trouble. If you say so. But you can sneak out for the next Sub-Zeros festival, right? We'll make sure the next one is a smashing success. The next one. Yes. Okay? It's a promise. It will be a smashing success. De nem már, és ennyiben hagyják az egész dolgot. Ennyi. Ennyit ér a fesztivál. It really is okay. There's nothing we can do about it. Történje már valami nagy dolog. Gyerünk! I had no regrets. De már. A lot happened today. It's a shame the festival ended the way it did. Nilu and Dunyarzad promised to make the next Sub-Zero's festival a success. But Dunyarzad is running out of time. Sure she knows. Yeah. Pretty bad. Huh? Kattintsunk. Have been secured to construct the most stable framework possible. The project is entered its most critical phase. Power has begun to flow from... Me? We're gonna be late! Get out of the bed! We should go meet Dunyarzad right away! Okay, szóval nézzük. The river of this festival. I'm here! Heyo! Good morning, Dunyarzad. Sorry we're late. I arrived early. You seem kinda tired. Did you not get enough sleep? I'm Várjál. There's no need to worry. Shall we go?
Let's start with the stalls over there. Sure. Traveler, why are you just standing there? Let's get going. Gergő, az jól hangzik, jó kis 15 kilométeres gyaloglás. Várjál! Újra kezdődött a nap? Wait a little bit. Valamit kiszkippelt az agyam. Újra kezdődött a nap? This is a stall offering foods from the Hafmela feast. You are quite well informed, miss. I thought most— They're all plants! Actually, what is the Haft— It's one of the Sabzerus festival Can? traditions. People used to set their tables with 7 different foods to symbolize the 7 virtues of the Dendro Archon. Waiting. To be in the form of the moon. Really? Huh? The moon signifies— Oh. It's escaping me for now. Is he really looking it up in a book? Oh, right. It means illusions, but if you trust your intuition and overcome your fears, the sun will surely rise. Feels like I've heard this before. Understood. I'll keep that in mind. De semmi, nem lőttem le semmit, mert rájöttem már addigra. Nyugi. Megyünk egy Jánoshoz. János legyen. Hát... Rendesen, hogy kéret kapod? De most... Oké. Most nem értem minek, de kéret kapod. Adhatsz neki 10 másodpercet is. Vagy 10 percet. Hát eléggé. Azt hittem elbasztam valamit. Vihar! Don't forget your loyalty. Yes, Knight Ferris! Aha. Ferris, the Knight of... Oh, do you want some Yalta candies? What's the pick? Ooh! And there's also lizard tail. What are those? Traveler, help! Great! These boxes of candy are numbered 1 to 5. És megint kiválasztjuk a 4-es, it's different than number 4. Okay. Excellently chosen. Number 4 is indeed Sunsetia. Ezt már egyszer megcsináltuk, szóval easy. You had incredible luck, and Paimon was right. Oh why, but I know it myself. How's that possible? It's obviously random. Maybe we didn't sleep very well last night. Or maybe we slept too much. Szerintem meg nem. Hogy levelted a timeoutot. I'm sorry. Oh, sure. Akkor most megváltoztatjuk a történéseket. Persze, mert hogy ugye... Déjà vu. Most megy a déjà vu a fejemben, ne! Köszönöm. Most azt oda megyünk, ahol a fight lesz. Pontosan. Hogy megyünk szólni Dihájának, hogy fight lesz. Oké, most amúgy nagyon érdekes, újra kezdődött a nap. Valamit ott mókálnak a... Örmen szólék. Na nézzük. Déjà vu. Paimon knows what that is. It's when you feel like you've already experienced. In that case, Paimon also felt something like that today. But that's just her brain. So why'd you run here in such a hurry? We had to do something is normal never would. That's it. You're intentionally doing things you usually wouldn't, and seeing if you still get that same feeling. Déjà vu. Welcome, you two. Are you here for lunch? What would you like to eat? Got it. You don't look like you're from these parts, but I gotta say, you've got good taste. Okay. Coconut charcoal cake? Isn't it that
burned thing that didn't look tasty at all? Yep. Déjà vu. Understands what you're trying to do now? This is before. Ah. Okay. That thing? Isn't this going a bit too far? Az a baj, hogy nekem egy másik déjà vu kezdett el menni. Jaj, az az arc! Yep! How was it? The look on your face is telling Paimon that it tasted It actually tasted really good. You mean... Story Karik, mire gondolsz? Bővebben Genshin ez jó. So, would this be a case of taste bud deja vu? Couldn't get rid of it. Also gets the, how about... Something else we gonna go. Oké. Okay. Adjuk el a tavernt, gondoltam. Yay! I'm out! És kacak elugrok mosdóba, még kiérjük a tavernből. Just a second. Remélem nem folytatódik tovább a történet, mert szívrohamot kapok, főleg, hogy autoplayen van. Várjátok, megvárom. De mit töltesz ilyen lassan? Mit töltesz? Hát itt halok meg! Álljál meg! Mi az, hogy black screen? Genshin? Ja, hogy... Cinematic van, baszarok! Okay. Be right back as soon as I possible. Jövök, gyerekek. So, I'm back. Milyen üzenetet küldött el, mert elment a netem. Megbeszéltem a halerral, hogy elböntott, mert nem az első osztályos vonattal megyek egy óra múlva, hanem ezzel. És még plusz 150 forint is fog fizetni, mert tovább megyek a tervezetnél. És így akkor csak 6 km kell sétálni. Hát figyelj Gergő, 6 km az sok. Genshin az jó, nagyon jók a karakterek, tetszenek. Na, folytatódjon hát a történet, mert igazából a plot van, vagyok kíváncsi a twisten, mert most még Nilóhoz, és ugye kihagytuk a megmentését. Oh, I ran into some kidnappers just now, but thankfully Dia came to my rescue. I started to feel unwell after that, so I sat down here. Kidnappers? Huh? Oh my goodness, are you... I'm okay. Dia's arm got scratched, but it isn't That's a big relief. But, Dunyarzad, you seem a little down today. It's the Sub-Zeros. Not at all. I've always been like this. Excessive physical exertion or strong emotions tend to aggravate. Besides, no matter how amazing today may be, it is but a single day. However, many more days, my time will come to an end. Paimon doesn't quite follow you. And Paimon feels like something's really got you down right now.
Igen, és akkor most el fogja mondani, vagy a traveler, I'm so sorry for leaving you behind earlier. Oké. Okay. Biztos nem mindegy, hogy 6 vagy 15, az nagyon nem mindegy. Ez... Déjà vu? Oké, bocs, nem folytatom. Déjà vu? No. But my days have been the same for years now. Even if I were feeling déjà vu, I suppose I would already be used to it. Elhiszem, Gergő. It's almost time. Okay. Nilu's dance of Sub-Zerus is about to begin. Let's go! És remélem nem addig kell ezt csinálni, még nem válaszolok mindenre jól, mert akkor szívrohamot kapok itt helyben is. Hoppá. Hello. With your lack of intellectual credentials, I do not believe you are qualified to debate with me. What you should be doing is finding workers to tear down this ridiculous eyesore. Pofázzunk bele, gyerünk! Have the scribe draft an ordinance before the next Nyagarbaha day that prohibits public art performances. We will publicly announce it later through the Akasha. Understood. I will inform him when I return. Okay. The Sub-Zerus Festival. Go celebrate the birth of that god to your heart's content. Okay. Valamint nem változtatunk? Damn! No! My god! No! Hát meglátjuk, meddig megy, én akarom tudni, mi ennek az aktrésznek a vége. Oh, Dunyarzad. The Grand Sage ordered us to stop the performance. It's okay. Igen, tényleg Gergő, nagyon vigyázz rá magadra. I'm really looking forward to this. I don't want you to have any regrets. It truly is unfortunate, but I don't want to cause trouble for anyone. Didn't the Grand Sage say that he might investigate the organizers? True, but... Well, okay. The next festival. Wait, what did... No, nothing. I'll be heading back to rest. Thank you for your... I can't believe what those heartless geezers did! It's a real shame. Did Dunyarzad already go back? We should also return and get some... De nem már, és azt nem... Oké, jó. Könyörgök, nem mondasz, hogy újra kezdődik a nap megint? Ne kezdődjön újra a nap megint? Vagy kezdődjön? Akarom tudni, hogy most már mi lesz ebből. Then, how about we settle in and get a good night's sleep? For now, we can chalk things up to exhaustion. We can do more thinking tomorrow. Megint beep. Observing a modest drop in the output of jnana energy, but values still remain within normal parameters. Continue to monitor the variances in the data and find the cause as soon as possible. Jó reggelt, KM! Mert meg éppen arkonozunk. Anyway, we should go meet Dunyarzad right away.
Bocsánat, srácok, eszembe jutott egy sztori, gyors leírom, szerintem vicces. Gyors infók egy volt osztálytársamról, van szó, aki most már csak évfolyam társam, mert szakosodás volt, és ő más informatikai irányt választott, így más osztályba került. Tehát még egy kicsit itt leszünk. Hát itt el kell érni az utolsó buszt, el kell hát, mindig így van. Run! Mind arra tudjatok, hogy itt skippelgettek, de ugye ugyanazokat a beszélgetéseket nem fogom meghallgatni 1 milliószor. Bár szerintem ezt mindenki pontosan így tette. Not at all. I arrived early. Oké, szóval megint toljuk ezeket. I'm doing well. Great idea! Let's get going! Traveler? És... Déjà vu! Hardcore déjà vu! Oké. Can we skip... Can we skip to the good part? Most ez be a fejemben, hogy can we skip to the good part? Megint a 4-est választjuk ki. It's not that simple. Each box contains a and there's also no problem. Ezt megint konkrétan ki kell választanunk. Hát ha van titkos achievement, hogy mindig ki... Ja! Legyen az első! I like your confidence. No hesitation at all. És beugrott minden. Pam, pam, perepe, pam, pam, pam. What? That couldn't have been luck. How is this possible? I packed all those boxes this morning and they've been sealed ever since. You couldn't have known beforehand. Mind reading? X-ray vision? Magic trick. This is way too freaky. Tell us what's going on. Since when did you get superpowers? Traveler. Oh. Hoppá! De nem mondjuk, a vilót nem kaptam el piros lámpa miatt, ezért várok 10 percet rá. Jól hangzik. Just now that was... Oh! Jó. Azt nem láttuk a Dead Row Arkot, gyerekek! Ott szalad! Run! Run! Megint ott fog szaladni. Oké. És így jutunk el mi a sinsa? Csak kíváncsi, hogy mi a sinsa. El is hiszem, hogy üt, biztos valami alkoholos dolog, de mi az? Sisa. Vízipipa. Hát igen. Igen, azért ott szédülsz rendesen. Hát na, ez ilyen. Oké. Csoda. Oké, na most már vagyok nagyon kíváncsi. Nem is volt ott a madár. Oké, most kirázott a hideg. És hello! Üdvözöllek, kedves barátom! Nézzük is meg, hogy mi történik itt. Elhiszem KM. Én se szeretek amúgy általában, de amúgy ez tök jó. Majd leírod nekem privátba, hogy hol voltatok, mert ha legközelebb megyek Debrecenbe, akkor szeretnék menni.
What? Isn't that Dunyarzad? Here with us. What? What's happening here? Why are there two Dunyarzads? Pillanat. Megállunk, mielőtt plottolna a sztori. Ezután a monológ, ezután a beszélgetés után megállítom hogy ezután nem olvasom a csetet, csak a véget ért. Tehát ennek volt összetetés, hogy volt egy bőrkabátja, amiben bele volt szerelmesedve, mert tavasszal is, amikor dögmeleg volt, hordta, egyik este kocsmázott és elhagyta. Ez kb. Ilyen április vége, május eleje volt, és most nyár végén ment hazafele, és le akarta vágni az utat egy sikátorban, és ott volt a kabát, és tényleg imádja, mert most is hordja, pedig valószínűleg egy... baszki. Azt a rohadt zsárbó, azért ez kemény. Akkor egyet először láttuk, ez volt az első gondolatom. Why are you running? Why are you running? Na, és akkor gyerekek, nézzük az arkot. You already know that this isn't your first Sub-Zero's festival, don't you? Alert. Sure you already know how to use this. Yes. Get it. What's inside? You should use it too, Paimon. You know Paimon? She know everything. Let's us eat together. Well, this seems kinda sketchy, but Paimon feels like this is what we should do. So. Bam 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 bam. Emlékek. Most visszakaptuk az összes emlékünket. Memories. 20th time at the Sub-Zero's festival? Anyadik. No. The 30th? 30. 40th? Just how many times have we been to the Sub-Zero's? Have we been trapped in a single day? If it weren't for you, we wouldn't have even realized. Jaj, de cuki! Jézusom, de aranyos! How can something be that cute? What the heck was inside that knowledge capsule? Your memories are still scrambled? Try your best to remember. This isn't the first time we've met, and I answered that question a long time ago. Let Paimon think. Oh, it's coming back. Meeting you was the real catalyst for restoring our memories, and the knowledge capsule was just your means of showing our minds the way. What about everyone else? Why are you only helping the two of us? Your sense of deja vu is stronger than everyone else's, yes? As for an explanation, you two received the blessing of Dendro, and you also have special, sensitive constitutions. Huh? It was as if a single sheet of paper was separating those memories from your consciousness. What's wrong with... Yep. A familiar question. I think this is the 7th time you asked that. As you can see, she isn't doing well. You probably sensed it too. The Dunyarzad you were just with is different from the first Dunyarzad. That first Dunyarzad is in front of you right now, and she doesn't have a lot of time left. No. Looks like you're almost done sorting out your brain. Oh yeah, I'm Nahida. No, you introduced yourself before. You passed the test. Man, Tsuki. You can awaken our memories, and you seem like you know what's going on. Oh, wait. Please don't tell Paimon even you don't know. Everything in this world runs in a loop. This cycle is called the samsara. You, me, and everyone else are all stuck inside the one-day samsara. As for the truth, that's on you to find out. If you were told the truth instead of discovering it yourselves, it would literally blow your minds. I don't know how you'd be after that. I can only give you surface-level help, like bits of information and subtle hints. For the rest of the time, I'll be doing all I can to slow down Dunyarzad's illness. She looks Okay. like she isn't doing well at all. Her illness gets worse after each Sub-Zero's festival. If Yes. we can break out of the samsara, I might be able to save her.
But as things are right now, she's just a small bird in the sky that's about to lose its last feathers. All I can do is raise a gale to delay her fall. You sure love to use weird analogies. Milyen aranyos! Analogies are wonderful tools. They let you use existing knowledge to understand unfamiliar things. Okay, so, with what you know so far, what do you think the truth is? Let me collect my tracks. Oh. Enter the state of control. Aha, az egyik, oké. Oké. Jó. Déjà vu, legyen ez. The grand sage said, "Go celebrate the birth of that god to your heart's content." Did he mean something more? Várjál, ezt a Traveler mondja? Nincs followage, gyerekek. Ezt a Traveler mondja? The moon, illusions, and lies. What do they all mean? What's happening right now seems to have happened before. This feeling. We've already experienced the Sub-Zeru's festival many times, and seems to be in a Oh my god! Én nem hallottam a fasz se tudja mi volt a hangját! Oh my god! I can't seem to cohesive. Okay. That should be it. The flow of time is endlessly cycling within one single day. My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. What is going on? That doesn't sound right. Okay, várjál. That doesn't sound right. The moon, illusions, and lie. That doesn't sound right. Mi jön ez a déjà vu? Doesn't sound right. Ez se jó neki, egy time loop. Akkor ez a kettő összeillik. Aha. Given similarly wrong answers in the past. A pity. Still the wrong answer? Paimon thought that made a lot of sense. It feels like time's just repeating itself. A simple time loop can't explain some of the phenomena. You two are still missing a lot of information. Unfortunately, I can't give you any more hints. Dunyarzad. The Sub-Zeru's festival is happening every day, but that doesn't mean we can waste an infinite amount of them. Hurry and find the truth before today's festival ends. Találjuk meg az igazságot, mielőtt a mai fesztivál véget ér. Oké, na, úgyhogy most emlékszünk. To save Dunyarzad, we have to escape the samsara of the Sub-Zeru, and to do that, we need to figure out what's happening. The truth. We rejected the idea of a time loop, so we must have missed some. Paimon's memories say that we've already done this many times, but let's go talk to people again. It's more productive than sitting here and scratching our heads. Why don't we start with those stall owners? Oké. Let's go, nézzük meg a témát. Na most már tényleg érdekes a játék. És még mindig nincs benne akció, hanem a történettel éri el azt a játék, hogy annyira jól épít, hogy sokkal izgalmasabb legyen. Fúha, megtalálom a lettáv irányítóját egy pillanat. Igen, mint látjátok, a LED nagyon régen volt átállítva, és ahhoz ugye kell egy távkapcsoló, hogy átállítsam, ami itt is van. Szóval, mondom, itt is van, szóval kék. Jó, oké, let's go. Na nézzünk, meg lightos kék, yeah. Hey, it's you guys again. Where's your... I see.
Did you come back to buy something? I guarantee the freshness of my products. I harvested them from the forest just yesterday. Huh? What brought this about? I hurried back from the forest yesterday, and I'm selling produce here today. I haven't felt anything. To put it another way, if you really think about it, was yesterday true? What kind of philosophical nonsense is this? Didn't you know that no one dreams in Sumeru? Go somewhere else if you want to find someone to daydream with. Oké. Mióta van meg Tiluk is fegyvere is nagyon régóta. Első 2 nyitásom. Igazából mert mindig álmodnak. Let's keep asking around. Mióta szaladgálok így? Nagyon régóta szaladgálok így, gyerekek. Ez egy flex, de nem elég nagy. Kicsi a flex lap rajta. Oh, it's you two. Was my divination so accurate that you felt compelled to compliment me in person? We actually did run into this situation. I knew it! I told you, the god's divination is highly accurate. You just hadn't fully understood its significance yet. You're really excited about this, huh? That's exactly why we came... Help you better? So, you're admitting that you don't have a clue? Anyway, what kind of situation did you get into? Okay. Hold on a second. I thought you guys just lost your wallet or fell for a scam. What you just said, are you serious? Does that kind of thing actually happen in real life? Yes. I knew you weren't going to believe it. Marvelous. Truly marvelous. I believe you. Huh? Recall the interpretation of your divination. The moon. Illusions and lies. Okay, ez lesz az. Nagyon-nagyon szépen köszönöm, KKR 911 a követésted. I believe that the Archon's revelations are never more than vague hints. Anything specific is beyond the reach of mere mortals. Akkor most mutasd meg, hogy mi a következő hintünk. Trust your instincts and overcome your fears. Igen. Looks like fortune telling is just fortune telling. We haven't made any progress. Who else can we talk to? Decide tracking to the high again. Remembers that we tried talking to her a couple of times, but she always thinks we're playing pranks on her. You think she'll brush us off again? Yeah, if we tap into Dia's strong sense of responsibility as a mercenary, then she'll... At this time of day, Dia's probably just finished beating up those kidnappers. Let's go find her. Hát, na. Az pedig szomorú, mert úgy már igen jó valamire Diluk. Sziasztok! Szép jó reggelt kívánok teket, KKR! Üdvözöllek itt nálunk. Igen. Both of you are here. Paimon, traveler, you came at just the right time. Listen, there was a dangerous Huh? You saw? Then why didn't you jump in earlier? If someone was protecting Miss Dunyarzad, I could have went all out. Anyway, can you do something? You want the traveler to take Dunyarzad somewhere to rest up while you check to see if there's still any kidnappers around. Did Paimon get that right? What I was going to say. Ez nagyon vicces. Na. Jó. Yes, Claymore? Dia sold her greatsword to raise additional funds. And then she was injured because she wasn't used to her new weapon. Divine results. Oké. Ha lehetne cserélni a játékban, benne lennél egy cserébe, egy Wolf Gravestone, egy Dilukért. Oké. I didn't tell anyone about that, including Miss Dunyarzad. You couldn't have known. And just now, you literally took the words right out of my mouth. What's going on? Na, akkor most már lehet beszélni.
Elmesélünk mindent neki, remélem ő megérti. Kinda hard to believe what you just told me. First, let me make something clear. Most of us desert dwellers might not be the scholarly type, but we do have basic common sense. Haven't you noticed something off about... She's quieter than usual. Uninterested in anything and really gloomy. Yeah, she isn't the same as before, but her parents said that this is how she was like at first. Huh? I don't quite understand what you're all talking about. I'll go rest on the bench over there. Okay. No. My lady, are you angry? All right, I'll give you the benefit of the doubt since you knew about my greatsword. Let's make this a quick trip. Miss Dunyarzad isn't completely safe here. Okay. Ott lesz meg. Hát KM, akkor tényleg egy nagy átok a dolog. Oké. Most így kell már sétálni fölöslegesen a várost. Children falling a village. És mondta, hogy... Hello? Random vízben chest? Oké. Memory of Dust, mint olaj a tűzre. Hát én a ningangom nekem nagyon örült annak a fegyónak. És meg is mutatjuk akkor. We just wanted her to see the real Dunyarzad's condition. The real Dunyarzad? Where and who are you talking to? I told you that you two are special. Other people can't see me or Miss Dunyarzad here. Jó, hogy konkrétan nem lát. Oké. Hold on. Over there. Is that? Can I see her? Wow. How perceptive. Does she have invisible antennae? Miss Dunyarzad, she's lying down here, isn't she? How's she doing? Her condition's really bad, and she's basically in a coma. How did you know she was here? I can sense her aura. There are also lingering feelings of something like regret or disappointment. What happened? What happened? Now, the Sub-Zero's festival has been repeated. Oké, szóval akkor Dihája megértette az egész szituációt. Yeah, they've always been against us. Wouldn't surprise me if they're using the Akasha to intentionally repeat the Sub-Zero's festival as a sick joke. You have a point. Aside from the Dendro Archon, the Academia's sages are the only ones in Sumeru who could pull off something like... Maybe there's more to the Akasha than we know. Na, mesélsz róla egy kicsit, Nahida? Right. Didn't you awaken our memories using something that looked like a knowledge capsule? That means you must know something about the... The Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace, and it grants knowledge to the people. Szóval a Gnoszison alapszik az egész! Beszarok! Akasha is so magical. It's being powered by the gnosis of Sumeru's Archon. So, Micsoda? KKR nem értem. What did she say? She said, and Paimon quotes, the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. It compiles the wisdom of the entire populace and it grants knowledge to the people. Okay. It compiles the wisdom of the entire populace and grants knowledge to the people. Wait. KM's jokey. I get What's the up? grants knowledge part. That's what people have always used the Akasha for. But
compiling the entire populace's wisdom? Ugye azért nem látta őket, mert csak különleges emberek képesek látni a Dendro Archont, ugye az Istent, viszont a csajsző, aki feküdt az ágyon, az kötődik, ezért az auráját és az érzést, hogy ő ott van, azt ugye ő tapasztalta, és akkor ennek függvényében az Archon pedig elmondta, hogy miből áll össze az akásá, ugye az a kis cucca fülünknél, amiből infókat tudunk lekérni, az a Gnoszisán alapszik, ami ugye az erejének a kivetülése egy tárgy formájában. Did she mean that the sages enter new knowledge into the Akasha? Dubbed it. That sounds about right. What? És nézzük, hogy mit gondolunk, és remélem nem kell. Information on the Akasha, okay? Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as it is the manifestation of the God of Wisdom's power. Pontosan ez mondta. Wisdom of the entire populace. És ezt kössük össze a interpretálni, submit conclusion. Önmagával lehet csak. Don't dream. What is... My mind feels exhausted, even though I haven't done too much thinking. What's happening right now seems to have happened before. This feeling has been getting stronger and stronger, okay? That doesn't sound right. That doesn't sound right. But... Oké. Plusz elértem azt a buszt, ami közlekedett előttre, aki legalább annyi. Hát, legalább annyi. Now that I think about it, my head's been feeling unusually. When the desert dwellers set off on their quest for knowledge, a sage once said, knowledge always comes at a price. Compiling the entire country's knowledge. You think the Akasha pulled a 180 and is extracting information from us? How would it do that? Who knows? The Akasha can put knowledge into our heads, so who's to say that it can't also poke around in there? We don't know any specific... Jogos! What's the point of doing something like that? És ugye csak azt látod, amit az Akasha akar, hogy láss. Just think about it. If you could combine the knowledge of every single person in Sumeru, then you can basically turn Sumeru City into a single massive brain. This hive mind could make breakthroughs in problems that even the smartest geniuses can't crack. An excellent deduction. And the analogy comparing Sumeru City to a massive brain? Oh, I like it. We should take off our Akasha terminals right away. Maybe that'll solve this problem. It's worth a shot. I was only wearing this for show in the first place. Didn't expect the sages to cook up such a conspiracy. Mark my words. When this is over, I'm getting evidence and exposing this whole thing to the public. Okay. Én lépek egy 40 percre, ha leszállok a vonatról, visszajövök. Rendben, Gergő, bye-bye! What is it? Okay. Oh, that! Paimon knows what you're talking about. It's a single soft beep that sounds like it's coming from the Akasha terminal. Yep. Of a beep. Could it be a prompt tone for when the Akasha is operating? Beep. Beep beep. That's probably an important clue. We weren't using our terminals, but we heard a beep anyway. Huh? What? Did you hear that? I heard it too. Our ears aren't messing with us. There was definitely a beep, but it sounded like it was coming. We took off our Akasha terminals. És megszakad a kép. Ó. És minden kezdődik előről. Vagy mégsem? De a játék ugye már nem hülye, és tudja, hogy még egyszer nem csinálnánk meg. Ez rátpörgeti, you know, can we skip to the good part? Ebből lehet csinálni egy összevágást, hogy can we skip to the good part? És akkor megyünk. Good. You adapted quickly this time. We definitely took off our Akasha terminals last night. Still heard. You heard that beep. Why is that? But now we can at least confirm one thing. The Akasha... Okay. Paimon doesn't get it.
Why would the Akasha go this far if all it wants is everybody's... It's extremely difficult for lab rats in an experiment to understand why they're being treated the way they are. If we're lab rats, then what are you? Nahida, you've never told us anything about yourself. Because... I guess I'm the moon. The moon? Oh. Anyway, knowing who I am won't help you get closer to the truth, so you should focus on other things. Don't get distracted and miss any clues. Okay then. Dia helped us a lot yesterday, so let's go find her. If Paimon's reading the time correctly, those kidnappers should be showing up soon. Aha, oké, akkor megint elpörgetjük a Wow! Oké, ez nagyon epikül nézett ki. Nagyon kíváncsiak, mi jön ki a dologból. Ah, there you are. I've already taken care of those kidnappers. My lady, did you get hurt? Dia? Ó, nincs megsérülve. Why are you both gawking at me like that? You didn't get hurt this... Huh? What do you mean this time? Why are you so surprised that I managed to get out unscathed? Those kids were amateurs. Shh! How did you know about my greatsword? I haven't told anyone about it. Please, don't tell Miss Junior's... So Dia's lost her memories after all. De mégsem. Anything strange? You already know that I got a new greatsword. If I had to say something, it's weird how such a new weapon could feel so familiar. It's as if... Ó, igen. Kitéptük tegnap a loopból ugye akkor, és akkor számára már nem ismétlődnek a napok. That's right. Both mercenaries and warriors heavily rely on muscle memory. Only knowing the theory of battle won't get you anywhere. Traveler, what do you think? Azt, hogy kiszedtük őt is. Yeah, Paimon's feeling really hopeful. Oh, you're right. Earlier in the Samsara, something like this would have never happened. Something of this like never happened. I have no clue what you two are talking about, but it's still dangerous. Oké, ez így jól halad. Na nézzük. How did you know what I was gonna say? Alright, akkor nézzük, hogy hová fog kifolyni a nap, ugye elmegyünk ugyanoda, megtörténik ugyanaz, az akadémia belepofázik a világba is! Kár, hogy ejtem egy pillanatig, hogy jók lehetnek. De ha Gnoszisról van szó, akkor hamarosan a Fatui is megjelenik. Listen, Nahida, we found out that Dia got out just fine today, even though she got injured every other time she fought the kidnappers. Huh? I think the Samsara has been broken. Have we saved Dunyarzad? Really? Good job on all that progress. Get some good sleep tonight. Hey, what kind of an answer is that? Tomorrow will come. Everyone assumes this is common knowledge, but the only way you can know that for sure is if you experience tomorrow. Okay. Today's hasn't been. Is it possible that today will be followed by yesterday? Does tomorrow truly exist as anything beyond a made-up concept? Hát imádom, amikor így beszél valaki. The world is a lie, and the history of the whole world has just been one endless Sub-Zero's festival. Amúgy egy kis cuki. No more. Paimon's brain is already Shut down. Bam, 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 bam. That's why it makes no sense to waste your energy thinking about things you will learn tomorrow. Micsoda? Rest. You know, use the bathroom and flush your anxiety to cue. Huh? Hold on, what did you just say? Did Paimon... Huh? People always say they feel a sense of relief after they take a duk-duk. Duk-duk. I suggested you could try that. Is that so strange? It's so strange and so against common sense that... Paimon's at a loss for words. You were sounding kind of smart just a minute ago. You're going to go get some rest. Szerinted lehetséges, hogy ha egyszer majd nagyon sokára talán a végéhez ér a játék, akkor Paimon lesz a főboss? Nem, lehetetlen.
Mit szólnál hozzá? Szerintem abszolút nonsense, és nem fog ilyen történni. Jött a beep. Duk-duk! És megint time loop, vagy nem? We're still in the same day. Nahida, you already knew last night that we didn't break out. Would there have been a point? You would have spent the night with new worries, with tomorrow still out of reach. In that case, you might as well rest within that brief moment of hope. An opportunity like that doesn't come by often. And I thought it might help you clear your mind. Okay. Duke did that! Duk-duk! Duk-duk? Of course. In the time we've been together, you two have been everything to me. Okay. I'm flattered and everything, but maybe you're taking things a little fast. What I mean is, even though I had asked you to solve this puzzle, you two are still the only ones who can see me and sense my presence. In other words, if you weren't here, I may as well not exist. That's why you two have been everything to me. Get it? Nahida's talking about confusing stuff again. Anyway, Nem. that's enough chit-chat. Angolul még sokkal viccesebb ez a rész, mint japánul, elhiszem. Yesterday help you gain a new understanding of the situation? Huh? Why are you scrapping your previous theory? Oh yeah, you're right. Szóval telik az idő, de mégsem telik az idő. Még annám, ha Paimon úgy született volna, mint egy persze... So, what's your new hypothesis? Amúgy ez király lenne. Viszont amúgy gondoljátok végig azt, hogy az idő telik. És ugye mi már 10-20 napokat éltünk át, de a többi világban, Liyue-ben, Mondstadtban és Irozumában lehet már eltelt egy hónap, mióta utoljára ott voltunk. Lehet, hogyha innen visszatérnénk, káosz lenne. The beep is a prompt tone for Akasha operations. We still hear it every night, even though we removed our Akasha terminals. We've already experienced the Sub-Zerus festival many times, and the day of the festival seems to be in a perpetual That doesn't sound right. That doesn't sound right. Oké. Bodily memorizm, ez nem a lényeg. Heavily on muscle memory, and Dia was able to use her experiences to avoid injury in later samsara cycles. És ugye ez lesz a... Ez lesz szerintem, amihez összekötődik a dolog, vagy nem? Okay, Nahida said the Akasha relies on the power of a gnosis to operate, as that doesn't sound right. Ez kell, szerintem ezzel lesz a nem. Biztos ez lesz a lényeg. Nem. Memory are deleted every day. Nézzük. Lies. What do we... Ugye a hold... A hold a kis csaj. Ezt elmondta, hogy az Archon a hold. A illúzió az ismétlődés. És a lies az vagy amit ő mond, amit az Archon mond, vagy ami történik. If all our memories of a day are erased at the end of that day, then we would unwittingly relive the same day again. Ezt? That doesn't sound right. Okay. Guarantee a time loop. Then the beep we hear every night could just be indicating the deletion of our memories. Yes. That's why when we wake up, everyone thinks the Sub-Zero's festival hasn't happened yet. It's already the next day, but everyone still thinks it's the day before. But muscle memory can't be erased. That's why Dia has been getting better at using her greatsword. Now everything makes sense. Of course. A brilliant deduction. Nahida, tell us if we're right or wrong. To put it simply, it's as if you've mistaken a pyro crystal fly for a firefly in the night. You lost sight of its true nature because you focused too much on your perception that it glows. That isn't simple at all. Ez egy igen.
Vagy nem egy igen? Why don't you go talk to Miss Dia again? You might learn something new. Oké. She did help us find our latest clue. Oké. Let's go. Kíváncsi vagyok. Megint a város másik végén? Természetesen, hát hol máshol lenne? Nagyon-nagyon-nagyon érdekel, hogy mit fog mondani. Amúgy igazából már lassan egy hónapja kómában fekszik szegény Csajci. There you are. Really took me a while to find you. Okay. Get hurt? Why would I? Don't. Well, you're. Truth be told, I also think it's pretty strange. It just suddenly felt so familiar in my hands, and wait a second. How did you know I got a new greatsword to begin with? I didn't tell anyone about. Traveler, could you explain the situation to her today? Paimon's gotten a little sick of doing it. Let's just get started right into the point. Okay. What happened to you guys while I was gone? Did you get brainwashed by some cult? Don't think too hard about it. Just take what we're saying. All right then, let me get this straight. You're telling me that my body's already gotten used to this greatsword, but my brain just doesn't remember? Yes, your memory's being erased And I'd have to disagree. That's impossible. Okay. Why do you think that? If we've actually been reliving the Sub-Zeru's festival day after day, then what happened to the things we used, the money we spent, the food we ate? Common sense says my wallet should have emptied itself a long time ago. There's no way I wouldn't have noticed that. Right! They could use the Akasha to record what everyone did that day, and then use the city's resources to replenish everything! It's not very likely, but it's also not impossible. No, it is impossible. You have proof? You two are surprisingly serious about this nonsensical discussion. Fine, I'll play along for a little long. Come with Okay. me, Miss Dunyarzad. Please come along as well. I still can't guarantee that this area is safe. Na, nézzük akkor, mit tud nekünk mutatni, ami a példája, és ugye remélem ez az új proofunk, hogy mi is történik a városban. Rohadtul kíváncsi vagyok. I wanna know! I fucking wanna know! Már fél órája véget kellett volna érni a streamnek, de túlságosan érdekel. Oké? Okay? This is a wooden training dummy. See those marks on the dummy? Those are the result of several days worth of practice. Igen? Say the sages didn't replace it every day. Shouldn't it be hacked to pieces by now? That's true. Ez a hatása a Gnosisnak, hogy átalakítja a dolgokat. Illusion. This is the illusion. I'm a professional fighter. My martial school has always emphasized the importance of refined control. The force, angle, and entry point of each strike is calculated and deliberate. That's why I... Lassan mennem kell, a biosztriát és jó éjszakát. Jó éjszakát, Nana! Szia, pacsika! Lassan én is befejezem. Each swordsman has their own unique style, and even the same swordsman can't make the same cut twice. It would be impossible to copy these marks. Is it really impossible? What if they use some fancy machine to carve every... People often say that a camera's photo can never replace an artist's painting because the former has no spirit to it. The same thing applies here. At a mere glance, I can differentiate carved marks from the results of combat training. Whew. Hope that cleared things up for you. Hey, is this that new brain-exercise game that's been super popular with the scholars lately? It's surprisingly fun. Anyway, it's getting late. I should escort Miss Dunyarzad to Nilu's stage. See you later. Red, ötletem nincs, ez honnan jött, de kétlem. Is our memory deletion theory also wrong? But at least we've reached some other conclusions in the meantime. Yep, that's true. So, can we think of any strange? Paimon feels like everything's been strange lately. Huh? Leaving the city? You're right. It's really strange how we never thought of such a simple solution.
Jó reggelt, szép jó reggelt mindenkinek, szia, szia. Okay. Did we miss this because we're tunnel visioning too hard on our other theories? Or because we're just too tired? How about we go back and ask Nahida? Maybe we've forgotten something about leaving the city. Szerintem meg csak el kéne hagyjuk a várost. Az a baj, hogy most nem akarom abba hagyni, de most kéne abba hagynom, mert túl jó. De beszéljünk még Nahidával, nem bírom. Akarom tudni. You're back early today. Did you find something? Sort of. We're mostly sure now that we're not in a time loop. And we also aren't in the real world. But at the same time, we have a new question. Leaving the city. As far as I remember, you've mentioned your plans to do that twice before. We did? But we don't remember anything. What happened after we talked about those plans? What did we say when we got back? Let me think. I don't think you ever actually told me what the outcome was. Oh, it's probably more accurate to say that both times you never came back the whole night. But you two sometimes stay out the entire night anyway, so at the time, I didn't think too much about it. It is true that sometimes we lose track of time during our investigations. Before we know it, it'll already be the next day. But still, neither of us remember anything about leaving town. Really? Szerintem nem kell elkönyvelni a body type alapján. I should have already awakened all your memories. Okay. Let's try again. Maybe this is the key. Something here's definitely fishy. Let's get to the bottom of this tomorrow. Oké, gondolom jön a beep. Pontosan, és most mit mondanak? Semmit. Let's go and try to leave the city today. Traveler, aside from your memories that were just restored, I have another message for you. Okay, another message for you. You'll understand. Can't go back. There are countless spaces here. Our Sub-Zeru's festival in Sumeru City is just one of them. This is my own voice. You should be missing 2 days worth of memories. Paimon will fill you in. Okay. So elment és nem jött vissza? Time to carry out our plan from yesterday. Okay, let's go. Okay. Park to Nahai. Illusion of Festival. Oké. Ha minden igaz, de ennek olyasmi lesz a dash-je, mint Mona vagy Ayaka, csak ő nem földön fog menni, hanem repülni fog. Wow! This is a direct order from the Grand Sage. Just wait until tomorrow. I have a real emergency. My goods have already arrived at Port Ormos. If I don't... That's your problem. Make sure you make a request in advance next time. But it's not like you can just predict business matters in advance. Szóval nem lehet elhagyni a várost, érdekes. Looks like the Academia already announced a lockdown for Sumeru City today. Let's go and quite. Hello, sir. Why can't we leave? Here we go again. Don't ask me. We just received an order that no one is allowed to enter or exit Sumeru today. They didn't tell us anything else. Okay. Angering me won't get you anywhere. If I had that kind of... Oké, szóval akkor ha elhagyom a cityt, mi történik? Really doesn't know. If we can't get anything out of him, let's take matters into our own hands. Why don't we climb over the walls? Those guards kept this as a good spot, and the guard hasn't noticed us at all. Let's... Huh? Why? Are you going to leave Paimon behind? Aha. What if things get really weird out there and you get into some trouble? Then... Paimon knows that Paimon can't do much, but... Don't worry, Paimon. Oké, akkor először ugye megtesszük azt a dolgot, hogy így hagyjuk Paimont. Oké. És most visszatérünk gondolom a fő storyline-ra.
Mi a fasz? Paimon thought Paimon would never see you again. Paimon waited for you for hours and hours at the city wall and you never came back. You promised Paimon that you were only... What did you promise? He's here now. I don't think he understood what you were saying. Paimon doesn't care. Paimon wanted to go look for you, but you also said that Paimon should stay. Paimon was so worried and so scared the entire day. Still sorry? Szegényt ott hagytuk ide. We won't leave you behind, okay? Okay. Paimon will forgive you. The most important thing... Okay. Paimon, can you tell us your perspective of what really happened yesterday? Rendben, akkor elmeséli, hogy ugye megpróbáltunk kijutni a falon kívülre. Using two people's different perspectives. És összeomlott a rendszer. You left the city. Paimon kept her eyes on you the whole time, but then you disappeared in an instant. Ha? No way! Szétbasszuk a szimulációt? What's your perspective, traveler? You sure you don't have any memory of this? I guess that explains everything. You also lost your memories the last 2 times you tried to leave the city. Those days' memories can't... So, if we leave the city, our memories will be completely erased? It really sounds like something big outside of the city is being hidden on purpose. But this way, we'll also never discover what's outside. Something like a message? But how can we say... Don't look at me like that. I'm not used to be... Well... Okay. You want something that can pass on messages, right? Give me some time and take care of Dunyarzad for... Yep! Okay. Now what's happening? Jövök. Eltűnünk. Visszajövünk, gondolom, hogy ez napok telése akar lenni valószínűleg a játékban. Vagy ugye nem, még csak most lett délután. Éjszaka. És... visszatért. Here you go. What? Isn't this just an Akasha terminal? You need some little changes. Akasha terminals are already capable of sending messages. I just tweaked it so that it could connect to any... To make something like this? Nahida, you really know the Akasha like the back of your hand. Mert hogy? Use this now. Yep. I'll help you save the messages. It should be pretty easy to use. I just can't guarantee the user's status and signal coverage when they're outside the city. We'll never Okay. know until we try. At least we're taking the initiative now. It's worth it to try. Let's expose those sages. Okay, let's go! All right. Okay. See you tomorrow. És mi történik? Everything that's happened so far. So the message. Although the signal was choppy and had some interference, we still managed to receive 2 messages from you when you were out. Okay. Okay. You understand what's going on. Let's hear the message. Oh my gosh. Oh my gosh. Go back. There are countless spaces here. Our Sabzeruz festival in Sumeru City is just one of them. I've entered another space. Before me are flowing sandstone and howling fish. Impossible and surreal sight. All these spaces are empty except for the occasional ones that contain mute puppets rather than people. I can't sense any human presence. Wow. Szóval akkor, ja, simulation. És a Gnosis befolyásolná az Archont is. It sounds like you left the Sumeru City space when you set foot outside of the... Ez nagyon érdekes. Everything looked completely normal when Paimon was looking out from the inside. That's unbelievable. And if we take your word for it, the other spaces all had very weird content. There's another Yes. part here. We only received it last night. Na nézzük. Spaces have been disappearing one after the other, absorbed by something like a sun in the sky. And now, even the final space has also disappeared.
behind me, a lot of spaces just appeared again from thin air. I get it now. Those spaces are actually... Simulation. Hop! Buzz. Buzz. Why did the message end right there? What did the traveler want to say? Probably because yesterday just happened to end at that moment. Oh. Huh? Paimon did hear a beep from the Akasha. Did it come from here? The message. It should have come from the Traveler's Akasha terminal. After the beep, Traveler said, even the final space... Traveler, what do you think that final space could have been? Space. The real world. My impression is... Was that space actually the real world? But wouldn't a real space just randomly disappearing like... That doesn't sound right. Várjál, ez is incorrect again. All the bizarre spaces I saw outside the city had one thing in common. A lack of... That doesn't sound right. Hát egy maradt. Rakjuk össze akkor a dolgot. That's what it is! After the sound of the beep, the final space, the Sub-Zero's festival, also disappears. And we're taken to the next day later on. Traveler also mentioned a bunch of new spaces materializing, but Paimon's head is spinning. Just what it... Well, consider this. For all the horrors of the Archon War, at its heart, it was just a game where a bunch of gods fought over 7 seats. So no matter how strange or spooky things may look on the surface, maybe all they point to in the end is a small and simple secret. Wow, the Archon War, huh? That's an analogy. Annyira sok mindent emlegettek, ezt utána a Genshinbe beemlítesz nagy dolgokat, hogy nem mondj róla semmit! Hey, where are you? Fuck off! Why did you do that? Rendben. Oké, skacok. Szóval én most itt kiégtem az Archontól. I need time. I need fucking time. Innen fogom folytatni holnap az Archon questet. Retteltesen elfárasztott. 4 Prime-on múlna egy wish. Yay! Holnap viselünk. Köszönöm szépen, gyerekek, hogy velem voltatok. Itt voltatok. Még fel kell töltsem a vodokat. Retteltesen elfáradtam. Az Archon teljes mértékben átmosta a fejemet. És úgy érzem magam, hogy I will fucking blow it up. Na. Viszont, hölgyeim és uraim, találkozunk holnap, vagy holnap után, ez még nem biztos, de holnap után már teljes mértékben, viszont a hétvége lehet még másképpen alakul, ha rajtam múlik biztosan. Viszont köszönöm szépen, gyerekek, hogy itt voltatok velem, óriási pacsi nektek, jó hét mindenkinek, sziasztok, pihenjétek ki magatokat, aztán love you all guys, bye bye! Bye bye!